3244, runway 13 left, clear for takeoff, wind 160 degrees 129. Filmünk az 1923-ban indult magyar kereskedelmi repülés 100 éves története és eredményei előtt tiszteleg. Nem lehetett célja sem tudományos alapú történeti elemzés, sem az évszázad során szereplő szervezetek és szakemberek teljes körű felsorolása vagy bemutatása. Nem sokkal múlt reggel 4 óra. A város még jobbára alszik, de közel 5000 ember tart a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtér felé, hiszen a menetrend szerint fél 6 és fél 8 között mintegy 30 járat indul majd a reggeli csúcsban Európa különböző nagyvárosai felé. Közöttük van Széchenyi Márton oktatókapitány, aki délutáni 2 jelentős repülőtéren is megfordul a személyzetével. Mai nap 4 szektort fogunk repülni. Ez 4 felszállás, 4 leszállás jelent, ez Budapestről 2 desztinációt fog takarni, elmegyünk Milánóba és Koppenhágába. Az ember hivatásos repülőgépvezető, akkor egy picit már elkezdeni ráhangolódni, akár már előző nap lehet sejteni, esetleg az időjárással lehet valami galiba. Nagyon kezelni kell, mert korai kelés, hogy az ember itt fitten tudjon jelentkezni munkára, ezért szerintem nagy erőfeszítéseket kell tenni. Az Airbus A321 Neo hétfő személyzete a 2-es terminálon találkozik a felszállás előtt 70 perccel. Gyors bejelentkezés a Wizz Air személyzeti helyiségében, aztán a pilóták és a légiutas kísérők indulnak is átvenni a 239 férőhelyes repülőgépet, ami nem mellesleg a légitársaság több mint 190 gépből álló flottájának egyik legfiatalabb tagja. Alig fél éve, hogy kigördült a gyárból és szolgálatba állt Budapesten. Miközben Széchenyi Márton körbejárja és átnézi a repülőgépet, a vezető légiutas kísérő átbeszéli a kabin személyzettel a tennivalókat, felosztják az egyes pozíciókat, átnézik a kabint, majd a kapitányi briefing következik. Nem csak a személyzetnek, a repülőgépnek is ez az első útja ezen a reggelen. Az A321 Neo egyébként összesen 6 szakaszt teljesít a nap végéig. Milánó és Koppenhága után még elrepül Birminghambe és vissza Magyarországra. Időben itt kell a repülőhöz, hogy felkészítsük. Minden eljárás rendet betartva nagyjából 20-25 percre szükségünk van. Elosztottuk a járatokat, az első tisztudja fogja kezdeni a repülést, ezt úgy hívjuk, hogy pilot flying, aki repül a repülőgépet, én meg vagyok, aki pedig segíti őt, kiszolgálom őt. Utána, amikor elfogadtuk a helyünket, utána szintén egy szigorú eljárásrend szerint szépen megvan a protokoll, ki mit csinál. Ez egy csodálatos dolog, mert az akkor is működik, mi csapatként nagyon együtt dolgozunk, akkor is, ha először találkozunk. Ezek a biztonságot szolgáló kötelező feladatok, eljárások és folyamatok évtizedek óta hasonlóan zajlanak a repülésben, bár jó 40 évvel ezelőtt a pilótáknak volt még más intéznivalójuk is. Például abban az időszakban, amikor a Malév IL-18-asaival nem a nagy európai repülőterekre mentek, hanem speciális vagy kargójáratokat teljesítettek a Közel-Keletre és Afrika egyes országaiba a 70-es évek végén, 80-as évek elején. Kapitány úr, itt van 25 000 USA dollár, a járat A-ból ebbe a pontba megy, és akkor a többit intézed magad. És mondom, szerződéskötés a kiszolgálótársággal. Hát az nincs, azt majd ott helybe intézd el. Szállodafoglalás, azt nem tudjuk, hogy ott milyen szállodák vannak, próbáld meg megtalálni a legkedvezőbbet, és hát természetesen a legolcsóbbat. A valutát egy külön táskában vitték, a személyzet valamelyik tagja pedig minden egyes repülőtéren irodáról irodára járt, hogy kifizesse a számlákat, vezesse az elszámolási listát. Képzeljük el, hogy milyen kevés ideje maradt annak a pilótának a repülésre koncentrálni, akinek leszállás után az első dolga az volt, hogy mennyi volt az ország fölötti átrepülését, a leszállási illeték, a kiszolgálások. Maradt egy nagy listája neki, akkor szépen a repülőtéren bevallagott a bankhoz, átváltotta a pénzt, és visszament különböző irodákba, és ott szétosztotta a pénzt, hogy kinek mennyi járt ezekből a pénzekből. Szép reggelt, kedves hölgyeim és uraim, itt a kapitány jelentkezik, Széchenyi Márton vagyok. A személyzet minden tagja, valamint a Wizz Air nevében is köszöntök mindenkit Milánó repülőtérére tartó járatunkon. Tango Charlie Ground, Victor Papa Ford and left.
Alpha 7 Alpha to holding point. Victor, Papa 4 Alpha for holding point below. The emergency exits are marked with exit signs. A vészkijáratokat exit felirat jelöli. A kora reggeli ferihegyi indulólöket elején a teltházas milánói járat időben elkészül, és menetrend szerint kezdi meg alig másfél órás útját az olasz nagyváros repülőtere felé. Egy felszállás az erre a napra tervezett nagyjából 120 közül, hiszen az úgynevezett napi műsorban mintegy 240 gépmozgással számolnak a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtér különféle szolgálatai. Ahogy lecseng a reggeli járatok kirajzása, a DAM, vagyis az ügyeletes repülésüzemvezető végrehajtja az ilyenkor szokásos pálya és gurulóút ellenőrzéseket. Toronyérszájtől szabad a 2-es pálya, kérnék szépen tovább Alfa Tango Bravo 2 várai. Naponta minimum 5 alkalommal kell ezt megtenni. Van dolga bőven, hiszen a repülőtér 15 négyzetkilométeren terül el. De vele párhuzamosan dolgoznak az egyes műszaki szolgálatok szakemberei is ennek a kisvárosnak a legkülönfélébb pontjain. Az ő feladataikat is folyamatosan koordinálni kell. Településnyi betonfelületek, 5500 lámpatest, műszeres leszállítórendszerek, rádióadók, csak hogy néhány dolgot említsünk, amire nap mint nap figyelni kell. Nekünk ilyen napi 200 hívás sem ritka, illetve kilométerben egy ilyen 200-250 kilométert is képesek vagyunk megtenni egy 12 órás szolgálatban, ami így kilométerben nem olyan sok, de ha azt veszik, hogy mi egy repülőtéren belül mozgunk, és itt közlekedünk, így már a 220 nem olyan kevés, vagy a 250. Elég nagy távolságok vannak a repülőtéren belül, ahol minket hívnak, illetve ahol valami feladat van, mi oda megyünk. Toronyérszáj egy alkalmat, nem Bravo-nál pályakeresztet kérnék. Engedélyezett. Egyes pályakereszt engedélyérszáj egynek. Mindent megnézzünk, a csatlakozó gurulótakat is, vannak ahova csak benézünk, hogy nincs ott valami akadály, nem fújt be valamit a szél, vagy nem törte ki egy szegélylámpa, vagy egy betondarab, a többit viszont részletesen megnézzük. Érszájtől egyes futópályakereszt meg volt, de hát a váróig kérnék. Engedélyezett. De hát a váróig engedélyérszáj egynek. Ez alatt a repülőtér üzemirányító központjából kulcsfontosságú rendszereket felügyelnek a terminálokban, figyelik a forgalmi előtér lüktetését és részben már a következő napot készítik elő. A monitorokkal, kijelzőkkel jól telepakolt teremben forgalomtól függően egy 6-8 fős csapat dolgozik éjjel és nappal egyaránt. A repülőtérnek az erőforrásaival mi rendelkezünk. Mi osztjuk ki a légijárműveknek az állóhelyeit, a check-in pultokat, hogy melyik légitársaság honnan fogja végezni az utasfelvételt, az érkező és induló csomagszalagokkal is mi foglalkozunk. Lényegében mi is az irányítással foglalkozunk valamilyen szinten, csak azzal, ami a Földön történik a repülőgépeknek a leszállása után, indulása előtt. Késések, vagy éppen a korábbi érkezések felül tudják írni az egyébként megtervezett állóhelyeket, olyankor ad-hoc kell döntést hoznunk, kicserélni méretnek és preferenciának megfelelően az állóhelyeket a légijárműveknek. Nem mindegy, hogy mikor milyen változtatások történnek, hiszen egy ilyen több száz várakozó utast is érinthet a beszállító kapuknál. A földi kiszolgáló szervezeteknek pedig még bőven a járatlandolása előtt ki kell települniük a szükséges eszközökkel a kijelölt állóhelyre. Folyamatosan monitorozni kell, előre kell tekintenünk. Látjuk azt, hogy van egy állóhely konfliktus, és azt mi megváltoztatjuk, akkor tudnunk kell azt, hogy utána annak mi a vonzata. Az azt követő gép is előbb jön, vagy megcseréltük, de közben az kapott egy résidőt, több összetevős a dolog, nagyon oda kell figyelni. Demeter Krisztina számára egyértelmű volt, hogy milyen pályát választ magának, hiszen a családjában alig akad olyan, aki nem kötődik a repülőtérhez. Nekem az egész családom repülőtéren dolgozik, édesanyám is, édesapám is, mindkét nagynéném. Picikoromtól kezdve ebben nőttem föl, én bejártam a repülőtérre, akkor még ugye volt malév, tehát nekem malévesek voltak a szüleim, úgyhogy ez teljes egészében így szerelem. És most már a testvérem is itt dolgozik, ő repülőgépszerelő, úgyhogy tényleg az egész család. Contact radar 120.375.
Ez pedig az a munkaterem, ahonnan az ország légterét felügyelik a légiforgalmi irányítók. A Hungarocontrol épülete a repülőtér tőszomszédságában, az Igló utcában található. Itt dolgozik Hajnis Ildikó, aki körzeti irányítóként alapvetően a nagy magasságon, nagy sebességgel közlekedő járatokkal foglalkozik. Itt ülünk mi távolkörzetesek, itt ülnek a közelkörzetes vagy approachos kollégák is, illetve még nagyon sokan segítik a munkánkat, repüléstájékoztatók is itt vannak, a légiforgalmi irányító asszisztensek, áramlásszervezők, légtérgazdálkodók, szóval nem csak mi ülünk ebben a munkateremben. A forgalom nagyságától függ, hogy adott pillanatban hány szektorra bontják az ország légterét. Körülbelül olyan 16 légijármű az, amit szoktunk egy szektorban engedélyezni, de ez változik, ugye mondjuk egy nyugat-alacsony szektor az nagyon komplex. Ott, hogyha 16 gép van, abban lehet sok bonyolultabb művelet is. Míg hogyha egy országos hajnali forgalom van, ott a 16 az nem okoz igazából problémát, általában kelet felől nyugat fele haladnak, egy kicsit kell őket igazgatni, nehogy a gyorsabbik utolérje a lassabbat, de azokkal nincsen olyan nagy feladat. Akár csak a pandémia előtti időszakban, az idei nyáron is számos rekord ölt meg Magyarország légterében. Idén nyáron maximális szektorszámokban dolgoztunk, az a 8 szektor, és a rekordnapunk az augusztusban volt, az ACC-ben elment 2866 légijármű. Ez az egyik rekordunk, a másik pedig, hogy egy óra alatt az ACC-ben 283 légijármű ment el, ami rengeteg. Nem álmodoztam én a légiforgalmi irányításról, a repülés mindig is érdekelt. Utána a Hungarocontrolhoz én projektmenedzsernek jelentkeztem, és tulajdonképpen amíg itt dolgoztam és láttam közelebbről a légiforgalmi irányítást és az irányítók munkáját, akkor fogalmazódott meg bennem, hogy ez mennyire menő, és hogy én ezt nem kívülről szeretném nézni, hanem csinálni szeretném, és akkor jelentkeztem irányítónak. Qatar 8231, descend to flight level 140. Descending 140, Qatar 823. 2023. augusztus 20-a. Az Aero Express hidroplánja, egészen pontosan amfíbiája hajt végre bemutató repülést a Duna fölött. A tervek között szerepel, de egyelőre még nem szállt le oda, ahol 100 évvel ezelőtt, az első világháború után sok minden elkezdődött. Amikor még nem volt légiforgalmi irányítás, nem voltak radarok, betonozott pályák, terminálok, utashidak, de az első magyar menetrendszerű járatok felszálltak Budapestről. Magyarország ezzel az első 10 ország közé került, ahol légitársaságot alapítottak a világégést követően, hiszen 1919-ben jött létre a holland KLM és a kolumbiai Avianca. Egy évvel később kezdte meg működését az ausztrál Qantas. 1923-ban indult el az orosz Aeroflot, a csehszlovák CSA, a skandináv Finnair és az osztrák ÖLAG. Mellettük pedig 2 hazai cég tűnt fel az égbolton. Ez az indulás ráadásul nagyon speciális volt, és izgalmas is. Ugye elindulhattak ezek a magyar légitársaságok, amiket addig tiltottak a trianoni repüléssel kapcsolatos kötelmek. Az állam kiírt egy tendert a Budapest-Bécs járatra, és ezt kiírt az osztrák állam is. Ez volt az államközi megegyezés. A 2 légitársaság közül ezt a Malert nyerte meg a Fokker repülőgépeivel. Az Aero Express erről lemaradt. Az osztrák oldalon pedig megnyerte az ÖLAG légitársaság, viszont gyorsan kiderült, hogy hiába nyerte meg, neki nincs kapacitása, tehát ahogy most mondanánk, wet lease-ben kellett valahonnan kapacitást bérelnie, és ezt az Aero Express-től sikerült megtennie. Így történt meg az, egymással szembe gyakorlatilag az osztrák és a magyar járatok, mind magyar lassströmelő repülőgépekkel teljesültek, az egyik a Dunáról, a másik pedig Mátyásföldről. Szóval ez tényleg a magyar repülés hajnala, a magyar kereskedelmi repülés talán legmeghatározó pillanata volt. A Mátyásföldi repülőtér egy évvel korábban lett közforgalmú nemzetközi légikikötő egy mindössze 800x900 méteres területen, a Magyar Általános Gépgyár szomszédságában. Itt állomásoztak a Magyar Légiforgalmi RT Fokkerei, amelyek az első években jobbára belföldi járatokat teljesítettek a Budapest-Bécs útvonal mellett. Támpontot nyújtott a repülőtér kellős közepén egy nagy körbe lévő Budapest felirat, ami nagyon messziről látható volt, természetesen ugye akkor
amikor még csak nappal repültek, éjszaka nem, megkönnyítette a pilótáknak a repülőtér megközelítését. A Malert nagy riválisa, az Aero-Express viszont a belvárosba költözött, a szárazföldi és vízi üzemre egyaránt alkalmas Junkerszeivel. A Gellért szálló előtt sorakoztak az F-13-asok, amelyek a Duna vonalát követve jutottak el az osztrák fővárosba, ahol szintén a központban a Reisbrückénél landoltak. A szárazföldi gépek egyértelmű Mátyásföldön repülhettek. A vízi repülőgépek meg honnan, ahol legjobb megközelíteni. És mivel a háttérben egy nem túl régen megnyílt szálloda van, ami még nagyobb hangsúlyt is adott ennek az állomásnak, könnyű volt megközelíteni a régi Ferenc József híd mellett, ezért telepíthették ide. A budapesti utasoknak csak a neves hotelbe kellett besétálniuk, ahol jegyet válthattak a társaság gépeire. Ponton mellett volt 3 vagy 4 gép kikötve, aminek a tetején volt egy viskó, ahol az éjjeli őr őrizte a gépeket, és az éjjeli őr ki volt más, hát Bánhidi Antal, aki akkor a műegyetemre járt, a repülés nagy öregje. Egyes följegyzések szerint átúztak a híd alatt, mind a hajók, és ugye gázt adva elegánsan elemelkedtek, és azt írták a korabeli napilapok, hogy a ezüst sirályok, mikor felszálltak, akkor a két oldalról feketé lett a rakpart a nézők tömkelegétől. Az első dunai repülés különösen látványosra sikeredett, ez derül ki Páva Jenő emlékirataiból. Ő az Aero-Express RT műszaki vezetője és felügyelőbizottsági tagja volt. Gróf Jankovics Bésán Endre már a cég megalapítása előtt felvette a fiatal Somogy megyei mérnököt, hogy a pilótákkal együtt Dessauba, a Junkers gyárba küldje több hónapos kiképzésre. Amikor a Bécs-Budapest járathoz vett Dunai Junkers hidroplán bemutatása volt Budapesten, én is fenn voltam. A műegyetem előtt volt a légi kikötő. Ide vártuk a minisztereket, a katonai vezetőszemélyeket és a légügyi hivatal vezetőit, hogy a repülőgépet megnézzék és esetleg felszálljanak. A bemutatásra kerülő gépet Wilhelm Zimmermann, a Junkerszék berepülő pilótája hozta el, ugyanaz, aki Károly királyt is annak idején behozta Dénesvárra. Emlékszem, koratavasz vagy tél vége lehetett. Emlékezetes előttem ez a nap, mert ez volt első repülésem napja. Maga a repülőgép nem itt volt, hanem az óbudai hajógyárban, és a Margit-szigeti Dunaágról szállt fel. A bemutató reggelén azt gondoltam magamban, én, kis személy, nem fogok hozzájutni a repülőgépbe való bejutáshoz a sok előkelőség mellett. Így felvillamosoztam a hajógyárba, hogy majd Zimmermannnal le fogok jönni a Ferenc József hídig, és legalább mégis repülök. Úgy is lett. Zimmermann maga mellé ültetett a vezetőfülkébe, és elindultunk. Ez volt ám a repülés. Felejthetetlen út. Első repülésnek igen izgalmas út volt, mert Zimmermann bravúrból, vagy nem tudom milyen okból azt tette meg, hogy a Margit híd felett, a Lánchíd alatt, az Erzsébet híd felett, s a Ferenc József híd alatt vitte le a gépet a Gellért szálló elé. Bizony, első repülésnek szép volt ez a hullámvasutazás. A hidak alatti átrepülésnél csak úgy suhantak el a híd pillérei és a híd vas szerkezete. S hozzá az a hullámzó repülés. Ilyen repülésben sem előtte, sem utána nem volt részem, pedig később volt benne részem elég. S a közönség álmélkodva nézte ezt a még soha nem látott repülőbravúrt. Így aztán, mire a hivatalos bemutatóra sor került, az én első repülésem már megtörtént. Persze a hivatalos bemutató is megtörtént rendben. Zimmermann repülőképességeit nem kell külön kiemelnem. Egy biztos, a részvények 51%-ának tulajdonosa Jankovics Bésán Endre lett. Így gazdám egyben a fő befolyást is elnyerte a vállalat irányításában. A legendás óceánrepülő Endresz György is volt az Aero-Express és a Junkers művek pilótája, amikor 1931-ben 3 rekordot is felállítva Justice for Hungary nevű gépével 25 óra 20 perc alatt jutott el Újfonlandtól Bicskéig. Páva Jenő is gratulált teljesítményéhez. Válaszleveléből nem hagyta ki az Aero-Expressnél szerzett emlékeket. Kedves barátom!
Nagyon szépen köszönöm a jó kívánságaidat az óceánrepülésem alkalmával, sajnos csak most jutok hozzá, hogy írjak neked. Szívesen gondolok vissza az együtt töltött időkre Junkerszéknél és az Aero Expressnél, ami, ahogyan te mondod, a magyar repülés születése volt. Addig is, míg személyesen találkozunk, köszöntve üdvözöl és ölel régi Flieger barátod, Endres Gyurka. Írnom kell itt ezzel kapcsolatban a repülőkről, az Aero Express pilótáiról. Nagyon szimpatikus fiúk voltak mindnyájan, hanem azt hitték valamennyien, hogy nem békében élnek és a repülést nem kenyérkereső foglalkozásként űzik, hanem hogy ők háborús pilóták, az ellenségnek bármely pillanatban kitéve. Ennek folytán úgy is éltek, mint akik a háború első frontján küzdenek, és a vége minden pillanatban bekövetkezhet. Ennél fogva napirenden voltak a mulatozások, az éjszakába hajló táncolások, s a végélet asszonyaik körében. Budaörs. 1937-től ez a repülőtér volt egy rövid ideig az ország kapuja. Noha Mátyásföld szerepét és egyre növekvő forgalmát kellett átvennie, az előnytelen helyválasztás miatt és a nagyjából 1000 méteres pályájával pár éven belül korlátok közé szorult, és egy újabb, nagyobb légikikötő tervezésén gondolkodhatott a főváros vezetése. Olyan hegyek között települt ez a repülőtér, ami később vitákra adott okot. Ez teljesen alkalmas volt a korabeli Ju-52-es, Li-2-es, DC-3-as és egyéb hasonló méretű repülőgépeknek. A háború előtt a legforgalmasabb időben, 1942-ben napfelkeltétől napnyugtáig akár 18-20 repülőgép is indulhatott, illetve érkezhetett. A terminál a korszak egyik legmodernebb forgalmi épülete lett, ahol a tervezők igyekeztek a funkcionalitást a művészettel jól ötvözni. Számos olyan megoldást alkalmaztak, ami az addigi európai repülőtereken sem volt még megszokott. Itt az volt a lényeg, hogy az érkező és induló kezeletlen utas legyen elválasztva, és a csomagjaikat is külön kezelték, ami még szintén külön érdekessége volt abban az időben. A kedves utas bejött, és hát ugye eléggé félhettek akkor a repüléstől. Vizuális látványként a kör alakú csarnoknak a mellvédjét, fotomontázsokat, ami egyedülálló volt a magyar képzőművészetbe, részben a repülés világáról, részben a tájképekről mintázták meg, és ez egy olyan 250 képből volt komponálva, ez a majd 45 méter kerületű várócsarnoknak a mellvédje. Az akkor megépült több mint 140 méter hosszú hangár, amely egykoron Európa legnagyobb ilyen létesítménye volt, régen a Malert gépeinek bázisaként üzemelt, de ma is időutazásban lehet része annak, aki ide belép. A sok-sok oktatógép és helikopter mellett itt laknak azok a történelmi repülőgépek, amelyeket a Goldtimer Alapítvány lelkes szakemberei, önkéntesei keltettek életre, és tartanak mind a mai napig üzemben, élen a világ egyetlen repképes Li-2-esével. Ez a történet pedig több mint 30 évvel ezelőtt kezdődött. Jártunk többször bemutatót tartani, és aztán az Aerotrigát kísértük jó párszor különböző repülőnapokra. És a repülőnapokon lehetett látni, hogy az illető ország hogy vigyáz a történelmi gépeire. Irigykedve néztük, hogy nekünk van egy pokettesünk, meg egy cimboránk, meg egy vöcskünk, aztán kész. És a többiek pedig 5-ösével, 10-esével mutatják be a gépeiket, minden ország, még Szlovákia is, Csehország, Németország, mindenhol. És 92-ben akkor jutott végül is az eszembe, hogy ha ezeket a gépeket nem mentjük meg valami úton, módon, akkor kész, akkor vége a repülős történelmünknek, ilyen szempontból az öreg gépek történelmnek. Mechanikus ember vagyok, én gyerekkoromtól kezdve szerelek, azt kell, hogy mondjam, hogy a két kezemmel, amit megcsinálok, és azonnal a mesterembereknek a jellemző, hogy azonnal megjelenik az eredmény. Ez kevés dologban van még így. Természetesen egy olyan repülőgéppel repülni, amit mi magam csináltam, úgymond, hogy a Gerlében például nagyon sokat dolgoztam, mert éppen egy olyan időszaka volt az életemnek, hogy volt szabad időm. De azt a gépet berepülni, az egy fantasztikus élmény, mikor először emelkedik a levegőbe. Ha a csúcspontról beszélünk, akkor a Li-2-es. Tehát az, hogy 5 éven keresztül dolgozunk, és nem látjuk a végét, és nem tudjuk, hogy anyagilag ezt hogy fogjuk bírni, és a végén mégis sikerül
és beleülünk egy repülőgépbe, ahol már senki nem él, aki azzal repül, tehát úgy kell azt a gépet berepülni, és nem egy egyszerű repülőgépről beszélünk, hanem egy komoly valamikor volt utasszállítógépről, és a Kovács Pali barátommal beültünk, és beadtuk a gázt. Ez felejthetetlen, ez volt azt hiszem talán a repülés életem csúcsa, hogy ezt megcsináltuk, és szakadatlanul folytatjuk. A legtöbb ember azt mondta, hogy ebből nem lesz semmi. Mit akarunk ezzel? Sejtközi korrózió van benne, szét fog esni a levegőbe, ez utat soha nem vihet. Szóval csak negatívumokkal voltunk körül, viszont a másik oldalon a pozitívum az, hogy rengeteg ember bíztatott minket. Szóval ebbe kapaszkodtunk, hogy meg fogjuk ezt csinálni. És így jöttünk vissza, már berepülés után nem voltunk Siófokon, életem egyik legszebb napja volt. Leszálltunk itt, akkor mindenki lebigyeztett ajakkal mondta, hogy ezek szerint mégis megcsinálták. És 22 éve repül, erre rettenetesen büszke vagyok. Én 52 éve vagyok a Budaörsi repülőtéren, festménygépgyárban végeztem, voltam Ferihegyen 4,5-5 évet. Azóta én egyszer nem mentem úgy be dolgozni, hogy be kell menni dolgozni. Tehát ez mi, ha nem boldogság. Ez az, boldog embernek érzem magam nagyon, és szerencsésnek. Amikor ilyen komolyabb gépeken repül az ember egy oldtimer gépen, akkor ott kell lenni mentálisan és fizikálisan is minden szempontból, mert például a kormányerők is jóval nagyobbak egy ilyen likettesen, meg ugye csak egy darab van belőlük, és nem nagyon lehet hibázni, meg ez a gép pont egy olyan, ami nem is nagyon bocsátja ezeket a hibákat meg. Még egy légitársaságnál kicsit más jellegű a munka, tehát ott én inkább mindig úgy éreztem, hogy ott pihenek, itt meg sokkal jobban munkásabb repülésekről van szó. Rohács Tamásnak nem voltak repülős felmenői, egy negyedórás debreceni vitorlázó repülés pecsételte meg a sorsát középiskolás korában. Az első leszállás után egyből tudta, hogy milyen irányba indul. Nyíregyházán végzett, a katonai repülés is érdekelte, de közforgalmi pilóta lett. A Malév CRJ 200-asain és Boeing 737-esei repült, de ennél jóval többre vágyott. Mindenhol csak kerestem a lehetőségét annak, hogy hogyan tudnék különböző repülési kísérleteket végezni, és ehhez ugye az is kell, hogy minél több típuson repüljön az ember. Itt, ha megnézzük csak nálunk az oldtimer repülőgépeket a Goldtimer alapítványnál, mindegyik azért eléggé különböző. Volt lehetőségem arra, hogy mindennel is tudtam repülni. Rohács Tamás azon kevés pilóták közé tartozik, aki eddig mintegy 100 féle géppel végzett különféle repüléseket. Nyilván aktívan nem repülök ennyi repülőgéppel, csupán egy ilyen 20-szal körülbelül, ami ilyen napi szinten lehetséges, de hát minden, ami úgy velem szembe jött és lehetett vele repülni, akkor azt kihasználtam. Kraut Péter is hasonló cipőben járt, csak pár évtizeddel korábban. Nyíregyháza után ő a Malév akkori nagyvasain a Tu-154-eseken kezdett. Hiába volt aktív részese annak a rendkívül izgalmas időszaknak, amikor a 80-as évek végén a Nemzeti Légitársaságnál megindult a váltás a nyugati típusokra. Neki is többre volt szüksége. Nyugatra járunk, de nem ez hajtja az embert alapvetően, hanem az újnak a megismerése. Nem azért, mert a régit untuk, hanem azért, mert az ember szeretne mindig előrébb lépni, és reméljük, hogy még ennél is fogunk tudni előrébb lépni. Az ember nem hiszi el, hogy én ebbe bele fogok ülni és repülni fogok fel. Ez így volt annak idején a Tupolyával, és csak kívülről néztük. Utopisztikus volt, hogy beleülünk, azt egyszer csak benne ültünk. Minden nagyon szeretek, amit csinálok, de nagyon szeretek új dolgokat csinálni. Tu-154-esen repültem 11 évig, és egy szakadatlan karrierrel jutottam ott egészen az oktatóberepülő státuszig, és hiányzott a kisgépes repülés. Amellett, hogy nagyon szerettem a Tu-154-est, és nagyon jókat repültünk vele,
de mindig ott mozgott bennem, hogy mégiscsak a kisgépes repülés az igazi. Jött ez a korszakváltás a Boeingra igazából, ami szintén egy óriási élvezet volt és élmény volt valami újat tanulni, és azt kell mondjam, hogy a TU-154-es után a 737-esbe beülni. Nehéz a jó kifejezést megtalálni, hogy egy felüdülés, szóval a TU-154-est nagyon szerettük, de egy kimondottan korszerűtlen, nehezen repülhető repülőgép volt, és utána átülni a Boeing 737-esbe, én azt mondtam, hogy olyan, mint egy 172-es Cessnában ülnék. Csak érdekességképpen mondom el, hogy amikor hazajöttünk, akkor a Baranyi Karcsival csináltuk a gyakorlókat, és akkor azt mondtuk, hogy ő is annyira élvezte ezt a könnyedségét ennek a repülőnek, hogy hát csináljunk egy olyat, hogy ki tud a leghamarabb felszállás után visszaszállni, és ebben a versenyben első lettem, a 2 percnél egy kicsivel rövidebb kört sikerült. Na most egy TU-154-essel nem lehet 10 percnél rövidebb kört repülni. Az egy nagyon fontos dolog, hogy az utas szempontja az mindig mindent megelőzte egy utasszállítógépen. Az ember szeretne úgy repülni, hogy úgymond szabad vagyok az utas kényelmétől, és húzhatok bele egyet, és fordulhatok egy nagyot, és ez hiányzott valahol, és akkor kezdtük el András Ákos barátommal keresni az utat, hogy hol lehetne valamit csinálni, és akkor jött a rendszerváltozás, és akkor megalapítottuk az első üzemben tartó szervezetet Magyarországon, és akkor még orosz Jak-18-assal, Jak-52-essel kezdtük a repülést, elképesztően élvezetes volt, és hát ez onnantól kezdve szakadatlanul folyik a mai napig is. Rohács Tamásnak idővel valamilyen szinten a katonai repülés is beköszöntött az életébe, hiszen jelenleg Szakács Gáborral ketten rendelkeznek jogosítással a 60-as évek legendás kiképzőgépére, a Delfinre. Űrhajósnak már nem tudott jelentkezni, mivel elmúlt 40, de bekerült a hazai űrprogramba, és közreműködik a leendő magyar asztronauták kiválasztásában, felkészítésében, oktatásában. Azt remélem, hogy ők is jól jártak velem, mert mindenféle szaktudásomat, tapasztalatomat bele tudtam tenni mind a kiválogatásba, mind pedig az űrhajósok itthoni felkészítésébe. Nagyon sokféle repülést hajtottunk végre, Gripen típusú repülőgéppel, barokamrás oktatás volt, a gyakorlati pilóta oktatásokba, vizsgáztatásokba is most beszálltam. Felemelő dolog, amikor az ember átadhatja a tudását. Van olyan növendékem most itt, akinek az apukája és a növendékem volt a Malévnél. 2 is van ilyen, és ez felemelő érzés. Szóval ha visszatekintek, hogy én a repülés múltommal, vagy akár az egész életemmel mit hagyok magam után, akkor én gyakorlatilag az életemben a gyerekeimet hagyom magam után, és a repülős életemben pedig a növendékeimet hagyom magam után, akik talán majd még emlékeznek rá, hogy jó volt ez nekünk. Ugyanez a látvány fogadta az utasokat 1946-ban a budaörsi terminálon, amikor a Malert jogutódjaként és a Malév jogelődjeként elinduló Maszovlet járatait várták. A kezdetekkor ilyen gépekből állt a flotta, amelynek tagjai elsőként Szombathely és Debrecen felé szálltak fel. A budaörsi repülőtérről ünnepélyes külsőségek között indítja el az első gépet a Magyar-Szovjet Polgári Légiforgalmi Részvénytársaság. A repülőtéren örömmel fogadják a leszálló gépet, és a városvezetői hálájuknak adnak kifejezést, hogy rendszeres repülőgépjárat kapcsolja most már össze a vidéket a fővárossal. Aztán fokozatosan bekapcsolták a hálózatba az ország nagyobb városait. A járatok érintették Győrt, Nagykanizsát, Pécset, Miskolcot, Békéscsabát és Szegedet. Elsősorban ezeket a célállomásokat lehetett a menetrendi táblán látni akkor, amikor a forgalmat 1950-ben áthelyezték a vadonatúj Ferihegyre. A likettesek a 60-as évek elejéig voltak jelen a légitársaságnál, ekkor azonban már javában dolgoztak a közel 40 férőhelyes IL-14-esek. A
Malév 66 éves történetéből komoly ízelítőt kaphatnak a repülésrajongók az Aeroparkban, főleg olyankor, amikor életre kelnek a pilótafülkék, vagy Jaludek Endre és csapata beindítja az Il-14-es 1900 lóerős csillagmotorját. Hány éves ez a 14-es, ami mi most ülünk? Hát ezt 1957-ben gyártották, tehát mondjuk nála fiatalabb, de azért benne van a korba. Gyakorlatilag Afrikától kezdve mondjuk Dél-Amerikáig nem jutott el, de Kuba is használta ezt a típust. Lényeg az, hogy ha valamit üzembe helyezünk, annak megfelelően biztonságosnak kell lenni, tehát előtte elvégeztük azokat a vizsgálatokat, meg folytonosságot, ami szükséges hozzá, hogy üzembe helyezzük. Aztán 1960-tól jöttek a jóval nagyobb százutas szállítására alkalmas Il-18-asok, amelyekkel a Malév végrehajtotta első Európán kívüli járatát Kairóba. Az Il-18-asoknak nem jutott sok a Rivalda fényből, legalábbis az utasszállításban, hiszen 8 évvel az első példány érkezése után a Malév belépett a jet korszakba, amikor forgalomba állította első sugárhajtású gépét, a Tu-134-es. Egyre másra vásárolják a korszerű típusokat, bővül a géppark. Az első Tu-134-es sugárhajtóműves gépet dr. Csanádi György közlekedési miniszter vette át. Milánó-Malpensa menetrend előtt néhány perccel landol a Wizzair járata. Ez részben annak is köszönhető, hogy az olasz légiforgalmi irányítók nem repültették le a teljes fordulókkal teli megközelítési eljárást a géppel. Az esetek többségében profi módon, nagyon rövidre jön az approach, akár 10-15 perccel rövidebb is a repülés, mint amennyire igazából készülni kellene. És ezt megcsinálják akkor is, hogyha A350-esek, A380-asok, tripla 7-esek vannak itt az approachon, összefűzik a forgalmat kiválóan. 35 perc alatt kell fordulnunk, de ugye azt jelenti, hogy 240 utas ki be, tankolás, kabinfelkészítés, pilótafülkének a felkészítése, sűrű tud lenni ezzel egy ilyen fordulóidő nyilván. Kötelező feladatokra arra 6 percünk van, és ezt ennyi idő alatt kiviteleznünk kell. Ebben lehetnek nyilván anomáliák attól függően, hogyha mondjuk hosszabb időt vesz igénybe egy kiszállítás, mondjuk az utashíd miatt, amit kapunk a kiszállításhoz, és nincsen hátsó lépcsőnk vagy hasonlók. Rendbe rakjuk a kabint, ellenőrizzük, hogy valaki esetleg itt hagyott-e valamit, amit dokumentálunk, leadjuk a földi kiszolgáló személyzetnek. A fixen kötelező kabincheckünk az 6 perc, ezen felül történik minden más két járat közötti időben. A légitársaságunk egy repülőgépet napi 8 útra is használ rendszeresen, szoros a menetrend. És ezért nagyon fontos, hogy a reggel nyilván időben induljon, mert különben a dominó hatás érvényesül, és a késést toljuk magunk előtt. Sajnos az ember kap egy résidőt, vagy másokból ez a dolog amúgy is tud csúszni, de amit tudunk, mi megteszünk, és ezért a reggel indulásra nagyon sietünk, nyilván a reggeli első érkezés is számít, de ez igaz az nap hátralévő részére. A beparkolás után fél órával a légiutas kísérők már zárják is az ajtókat, az Airbus A321 Neo pedig már gurul is ki a felszálláshoz, irány vissza Budapest. A kabin személyzet tagjai között vannak olyanok, akik már gyerekfejjel tudták, hogy légiutas kísérők szeretnének lenni. Orsi, a járatvezető légiutas kísérője kivételnek számít. Én egy felsőbodrogkézi kis faluból származom, és nem igazán olyan családban nőttem fel, ahol mi tengerparti nyaralásokon vettünk volna részt. Nyilván utazgattunk, nyaralgattunk, de nem volt jellemző az, hogy mi repülővel utaztunk volna. Én 24 éves voltam, amikor kitaláltam, hogy én egy ilyen cserediák program keretében kiutaznék Amerikába. És emellett már motoszkált a fejemben az, hogyha ezt az utazást, ezt a repülőutat jól átvészelem, akkor ha hazaértem, akkor jelentkezem valamelyik légitársasághoz. YouTube videókból ismertem meg a szakmának a csínyát, bínyát részleteiben. Minél több ilyen videót néztem, annál inkább kúszott be az én tudatomba az, hogy ez egy számomra nagyon szimpatikus életvitel. Nagyon sok bátorság kellett ahhoz, hogy jelentkezni merjek, főleg mivel ugye a követelményrendszerben, Wizzair esetében is szerepel az úszástudás. És én amikor jelentkeztem,
Tudtam ugyan úszni, de nem voltam magabiztos úszó, és mélyvízben egyáltalán nem mertem úszni. Úgyhogy amikor én jelentkeztem, akkor a tréninggel egy időben felnőtt úszás oktatásra jártam, és úszás órákat vettem, hogy mire eljutunk a tréning végére, és ezt számon kérik, addigra magabiztosan tudjam majd teljesíteni az ottani feladatokat. Hihetetlen önismereti változás. Nagyon sokat fejlesztett önismeretben is rajtam ez a munka, illetve tényleg, ha visszatekintek az 5 évvel ezelőtti önmagamra, aki elkezdett repülni, büszke vagyok rá, amiért megtette az első lépést, hogy elindult ezen az úton, és mert lépni, de az akkori én nem is iszonyat büszke arra, akivé váltam. 400 km/s sebességre képes típus, az IL-14-es bővítette a gépek se járatok számát. Fejlettebb műszerezettség a pilótafülkében, és gyarapodó kalóriák az utastérben. Akkor még kisgép, kismenü. Magyarországon a légiutas kísérő hivatás alapjait az 50-es évek végén rakták le. Akkor már jó 10 éve létezett a Malév és jogelődje a Maszov lett. Az idén 90. születésnapját ünneplő Gerűfi Sándorné volt az, aki felépítette a teljes rendszert Ferihegyen. 1957-től, amikor is belépett a Malévhoz, elkezdte nem csak hogy fejleszteni, hanem kitalálni egyáltalán a nulláról felépíteni azt a szakmát, amire aztán méltán voltunk híresen büszkék. Kitalálta a különböző strukturális tanfolyami rendeket, mi a legjobb magának a légitársaságnak, hogyha a légiutas kísérőink így vagy úgy dolgoznak, de ami a legfontosabb, hogy egy olyan szintű másodlagos nevelést adott a lányoknak, fiúknak egyaránt, amit adott esetben akkoriban nem nagyon szerettek és nem nagyon fogadták el, de beszélgetve velük így utólagosan 1-től 1-ig elismerik, hogy Ibolyának köszönhetik, hogy azzá válhattak, szakmailag is és emberileg is, ahová aztán eljutottak az évek során. Valami oknál fogva ő volt az, aki felismerte annak a szükségességét, hogy nem elég csak és kizárólag gyűjteni alkalmazottakat a fedélzetre, akik felügyelik majd az utasainkat, hanem adott esetben egy magas szintű szolgáltatási nívót, színvonalat kell létrehozni az ő személyükben, hiszen a légiutas kísérés sohasem kizárólag az utasoknak az étel-ital felszolgálásáról volt ismert, főleg akkoriban, amikor meg ugye a balesetek szinte hétköznapiak voltak. Nagyon komoly biztonsági és egyéb olyan tudnivalókkal látták el őket, amelyek aztán szavatolták azt, hogy egy légitársaságnak milyen volt a hírneve később, nem csak a szerviz szempontjából, hanem a biztonság szempontjából egyaránt. A felhők felülről szinte kedve támad az embernek, hogy kilépjen és egy jót sétáljon rajtuk. A Malév az egyetlen légitársaság, amelyen még egy pohár bort is kínálnak díjmentesen az étkezéshez. Felügyelte őket, kibocsájtotta őket, tehát amikor arról beszélünk, hogy dr. Fülöp András megreformálta a pilótákat a Malév történetében, akkor azt mondhatjuk, hogy Gerőfi Ibolya, aki viszont a légiutas kísérő szakmát alakította ki és reformálta meg teljesen a nulláról. Nappal irodázott, este pedig mindig egy olyan járatot választott magának, amiből aztán reggel ért haza, úgyhogy egész éjszaka repült, akkor hazaért, akkor az egész napot végig dolgozta még, majd utána este hazament. Én azért szeretem, amikor így 4 szektort repülünk, mint ami a mai nap is, mert sokkal pörgősebb. Vannak nyilván előnyei is annak, hogyha hosszabb járat van, akkor nyilván több idő van mindenre, ez viszont sokkal pörgősebbé teszi a napunkat. Bárkit megkérdezünk, hölgyet, nőt, mindenkinek gyerekkori álma. Én is azok közé tartozom. Már kiskorom óta szenvedélyesen szerettem a repülést, a repülőteret. Ha nem is repültem, vagy ismerősöm utazott, én akkor is kimentem, mert annyira szerettem a repülőtérnek az atmoszféráját. Szóval úgymond gyerekkori álmom volt, ami itt teljesedett be. Igen, gyorsan mentek a dolgok, hiszen megszereztem a diplomámat nyár vége fele, és rá 2 hónapra pedig már a tréning központban ültem. Nem érzem munkának, tehát úgy jövök be minden áldott nap, hogy tényleg őszinte a mosolyom, és nem ez a megszokott mosoly, amit ugye filmekben is mondanak, hogy felveszik a légiutas kísérők. Nekem egy álmom vált valóra, amit nap mint nap újra élhetek. 50, 40, 30, 20, retard, 5. A délelőtt közepén járunk, amikor a gép fél 11 előtt Milánóból visszatér Budapestre. A koreográfia ugyanaz, mint az olasz repülőtéren. A személyzet 35 perc alatt készül fel a következő útra, amelynek célállomása ezúttal a dán főváros. Néhány állóhellyel távolabb egy másik Airbus A321-es Neo-nál gombkötő Gabriella kapitány szintén járatra indul a személyzetével. Főleg amikor szállnak be az utasok a lépcsőn, és benéznek a pilótakabinba, és bent ülök a bal egy ülésben,
akkor mindig megcsodálják, hogy hú, ha ez egy hölgypilóta lesz, akkor milyen lesz a repülés. Sokszor megállnak, lefotóznak kívülről, de olyankor mindig szólunk nekik, hogy nyugodtan fáradjanak be a pilótakabinba, nézzenek körül, szeretettel várjuk őket, és akkor bemutatjuk nekik, hogy hogyan is működik röviden ez a repülés. Bár a női pilóták aránya világszinten 5%-ra tehető, a Wizz Airnél is előfordul, hogy egy-egy járatra kizárólag hölgyeket osztanak be. Gombkötő Gabriella repülős pályafutása a check-inben indult, aztán légiutas kísérőként folytatódott a Malév gépein. Mindenféle típuson megfordultam, a Boeing 737-esen, Fokker 70-en, CRJ-n, és a hosszú távot is repültem a 767-esen. Meglehetősen megerőltető volt ez a munka fizikailag, és úgy voltam vele, hogy nem akarom feladni a repülést, és ezért döntöttem úgy, hogy pilóta leszek. Pilóta jogosítását a Malév csődje után szerezte meg, így az első nagygépes típusa az A320-as gépcsalád lett 2014-ben. Bennünk van egy szenvedély a repülés iránt, és ez a tűz, ég, ami előre visz bennünket. Hatalmas büszkeséget éreztem az iránt, hogy ekkora bizalmat fektettek belém az oktató kapitányok, hogy látták bennem a lehetőséget, és azt mondták, hogy igen, készen állok. Az volt a lényeg, hogy jetre kerülhessek fel, igazából nem voltak preferenciáim, hogy Boeing legyen vagy Airbus. Ezt adta az élet, és hálás vagyok ezért, és nagyon szeretem ezt a típust. Ez egy komplex rendszer, egy mérnöki csoda, egy hatalmas vasdarab, 80 tonnás gép fönnmarad a levegőben, ez hogy lehet ekkora sebességet elérni, és annyi mindenkinek a munkája benne van, a precizitása, és összetették, és működik. Magyarországon a női pilótáknak Cigány Ildikó tört utat a 90-es években. Ő volt az, aki elérte, hogy eltöröljék azt a rendeletet, amely tiltotta, hogy hölgyek nagyutasszállítókat vezessenek. Fokker lett kapitány, de repült a vállalat széles törzsű Boeing 767-esein is. Az évek során az első női Airbus kapitány magyar hajnalka lett. Gyöngyösi Diana az első magyar pilótanő, aki Boeing 737-esen dolgozik kapitányként a Smartwingsnél. De van már női Jumbo pilótánk is, mégpedig Tóvári Edith, aki jelenleg a Cargolux Boeing 747-esei repül első tisztként. Miközben a koppenhágai járat felszállásra készül, a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtéren már kibontakozóban van a déli csúcsforgalom. Ezt az időszakot egy jelentős érkező-induló hullám jellemzi a légikikötőben. A 73 éve létező városnyi területen nem csak a le- és felszálló, valamint a kiszolgálás alatt lévő gépekkel kell foglalkozni, hanem az ütemezett karbantartásokkal is. Város a városban vagyunk, teljesen külön infrastruktúrával, hogyha számokban kell kifejeznem, ezt gyakorlatilag 300 épületet üzemeltetünk, ugye nagyjából 2,5 millió négyzetméter burkolatot üzemeltetünk, saját vízellátása van a repülőtérnek, 46 transformátorállomásból látjuk el a repülőteret elektromos energiával. Elég sok feladatot ad egy nagyobb karbantartó csapatnak is, éves szinten több mint 24 000 karbantartást végzünk. Igazából a repülőtér működését talán egy autó motorjához tudnám összehasonlítani, ahol nagyon-nagyon sok alkatrész egyszerre mozog, és ennek a nagyon sok alkatrésznek egyszerre kell jónak lenni, ahhoz, hogy a repülőtér működése folyamatos tudjon lenni. Ferihegy eredetileg a mai terület nagyjából felén kezdte meg a működését 1950-ben, amikor átadták az ifjabb Dávid Károly által a 30-as évek második felében megtervezett, felülnézetből repülőgépet formázó gyönyörű terminálépületet. Akkor még jóval kisebb városnak számított a légikikötő, ahol hosszú éveken át vasárnaponként nem volt menetrendszerű forgalom, így lehetett autó- és motorversenyeket vagy repülőnapokat tartani. Itt tesztelte új modelljeit az Icarus, emellett ezeken a napokon ejtőernyősök vették birtokba a nemzetközi repülőteret. Közel 300 millió utas fordult meg itt 73 év alatt, közel 4 millió fel- és leszállás történt itt a budapesti repülőtéren, és egyébként nagyon érdekes, hogy amennyit a repülőtér
Ryanair még annak idején az egyes terminál az első évben utasként kezelt, ez nem volt egészen 50 000 utas, azt most egy nap alatt kezeljük itt a repülőtéren, tehát ebből is érződik az, hogy azért itt a 73 év alatt micsoda fejlődés zajlott le a légiközlekedésben. 2,5 millió tonna árut kezeltünk, egyébként itt is nagyon érdekes az a viszonyszám, hogy mennyi volt 73 év alatt egy éves áruforgalom, és mennyi most egy év alatt. Annak idején, amikor az egyes terminál megnyitott, az első évében 3000 tonna volt mindössze. Az éves áruforgalom most a 300 000-et súroljuk. Ez az árumennyiség egyébként a Münchenit, a bécsi repülőteret most már nagyon szépen szorongatja, úgyhogy abszolút ez a cél, hogy egy elosztóközpont legyünk itt a régióban. A 2-es terminál alagsorában jelenleg több mint 3 kilométer hosszúságú szalagrendszeren futnak az utasok feladott podgyászai. Itt történik a bőröndök, táskák átvilágítása, ellenőrzése. Fontos, hogy ezek is időben érkezzenek meg arra a pontra, ahonnan a földi kiszolgálók elindulnak a csomagokkal a repülőgéphez. Egy olyan nyári napon, amikor 50 000 utas fordul meg a 2-es terminálon, körülbelül 11 000 podgyász megy végig a rendszeren. Fontos kiemelni, hogy a vizsgálat az távolról történik. Tehát azok a utas biztonsági kollégák, akik a podgyászokat elemzik, a podgyászképeket elemzik, ők nem itt helyezkednek el, hanem innen egy távolabb eső operátor helyiségben, és ők csak a képeket kapják meg, és a képnek az elemzése után derül az ki, vagy dönti el az adott kollega, hogy a podgyász az tovább mehet a körszalagon, és megérkezhet ide a rakodóhoz, vagy pedig megérkezik a következő szintre, ahol még egy vizsgálatnak kell alávetni a podgyászt. Az épületben az egyik legneuralgikusabb pont, ahol alkalmazkodni kell a forgalom lüktetéséhez, az az utasbiztonsági ellenőrzés. A legfontosabb, hogy legyen egy olyan tervezés, ami biztosítja azt, hogy az adott csúcsokban megfelelő számú csatorna van nyitva. Amikor 50 000 utasról beszélünk, sajnos a repülőtereken így nálunk is nem szépen elosztva jelennek meg, hanem vannak csúcsidőszakok. Na ezekre az időszakokra, másfél órára nagyjából kell koncentrálni, és hogyha ebben az időszakban ki tudunk nyitni megfelelő számú csatornát, akkor pont azzal a várakozási idővel szembesülünk, vagy szembesülnek az utasok, ami szerintem kiemelkedő Európában manapság. Ez pedig a legforgalmasabb időszakokban is 5-8 percet jelent. Tavaly kaptuk meg egyébként a 2022-es eredményeink alapján Európa legjobb repülőtere címet, tehát elképesztően büszkék vagyunk erre, és ez nem csak a Budapest Airport, a mi kollégáinknak a dicsősége, hanem mindenki, aki dolgozik az elmúlt 5 évben. Rengeteg minden történt itt a repülőtéren, tehát én azt gondolom, hogy ez az elismerés is, hogy Európa legjobb repülőtere vagyunk, hogy 11-ére kapjuk meg a régió legjobb repülőtere címet, sőt, idén 4 csillagosra minősítették a repülőteret, ami szintén elképesztő teljesítmény, 300 teljesítménymutató alapján mérték független auditorok a repülőtér teljesítményét, szolgáltatásainak minőségét, és ez alapján ítélték úgy, hogy 3-ról 4 csillagosra emelik. Ezt egyébként úgy kell elképzelni, mint a szállodáknál az 1-től 5 csillagos minősítés, tehát büszkék vagyunk rá, hogy 4 csillagosak lett. Csak az elmúlt 5 évben több mint 100 milliárd forint értékű, az utasok által jól látható és a kulisszák mögött történő fejlesztés valósult meg a légi kikötőben. Ezen a nyáron közel 130 célállomás volt elérhető a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtérről, az egyik legtávolabbi Szöul. Nem is gondolnánk, de a valóságban akár 4-5 év is eltelhet aközött, hogy megkezdődnek a tárgyalások egy új légitársasággal, és megtörténik a nyitójárat. Mindig is London volt a legnagyobb desztinációnk, szerintem az is lesz. Gyakorlatilag ugye Heathrow-val, Gatwickkel, Lutonnal, Stansteddel is össze vagyunk kötve, tehát 4 reptérrel is össze vagyunk kötve. Nagyon érdekes volt, hogy Tel Aviv volt a második legnagyobb idén. Népszerűek a átszállást biztosító városok, mint Párizs, Amsterdam, de nem régiben indított a Wizz Air például Isztambulba, az is nagyon népszerű lett rögtön. Próbáljuk figyelni a trendeket, hogy mi az, amit az utasközönség szeretne, és a reptérnek, illetve egy új járatnak van egyfajta stimulációs hatása is. Most jelenleg 4 desztináció érhető el például Kínában. Akkor, amikor beszélünk ezekkel a légitársaságokkal, nagyon fontos azt látni, hogy igazából egy kínai turistának teljesen mindegy, hogy Bécsbe, Prágába vagy Budapesten száll le, úgyis 5 várost vagy 5 országot fognak meglátogatni, viszont Magyarországnak egyáltalán nem mindegy. Azok az utasok, akik repülőgéppel érkeznek közvetlenül Magyarországra, jóval hosszabb időt töltenek itt, és jóval több pénzt költenek itt Magyarországon, mint hogyha esetlegesen csak busszal érkeznének. Magyarország büszke lehet repülőműszaki hagyományaira is, míg 100 éve a Műegyetem rakparton egy dunai faépítmény adta az induló légitársaság műszaki hátterét, ma a hazai tulajdonú Aeroplex a világ számos légitársaságának szolgáltat, az európai repülőipar élmezőnyébe tartozik.
Az 1992-ben alapított egykori Malév leányvállalat dinamikusan fejlődő szervezetté vált, amely csúcsminőségű műszaki támogatást nyújt az utas- és kargógépek üzemeltetői számára egyaránt, a hangárkarbantartástól az úgynevezett line maintenance-ig. Az Aeroplex kiterjedt műhelybázisa azt is lehetővé tette, hogy házon belüli eljárásokkal egyedi igényekhez igazodjon, ennek köszönhetően pedig különleges repülőgéptípusok is megjelennek a Liszt Ferenc nemzetközi repülőtér műszaki előterein. Hajtóműindítás utáni checklist. Hajtóműindítás utáni checklist pedig kormányellenőrzés, megtörtént, hajtóműfűtés, nem szükséges. Elektromos hálózat. Felkapcsolva a generátor ellenőrizve rendben, minden feszültség. Azt az időszakot idézi meg az Aeroparkban kiállított 254-es fedélzetén Horváth Sándor, Horváth Árpád és Kakas László, amikor még a 3 hajtóműves nagyvasak adták a Malév flottájának gerincét. Annak apropóján ültek ismét a pilóta fülkébe, hogy a kereskedelmi repüléstörténetünk fél idejében, azaz idén 50 éve állt szolgálatba az első 254-es Magyarországon. 1973-ban hatalmasat lépett ezzel előre a vállalat. Ráadásul úttörő is volt, hiszen az akkori legendás főpilóta dr. Fülöp András kezdeményezésére a Tupolev gyár már 3 fős pilótafülkével szállította a magyar gépeket, holott eredetileg az 5 fős üzemelésre tervezte. A magyar szakemberek, köztük Mazalin Tibor fedélzeti mérnök komoly szerepet vállaltak az új változat létrejöttében. Ő is tagja volt annak a személyzetnek, amelyik az első repülőgépet LC Aladárt Magyarországra hozta. Amikor hazaértünk, ugye a lépcsőn lejöve Fülöp kapitány jelentette a közlekedési miniszternek a repülőgép megérkezését. Hát innentől kezdve harmadnap elkezdtük az itthoni átképzését a többi személyzetnek. Iskolakörökön, légtérrepüléseken, útvonalrepüléseken végeztük a kiképzést. Minden nap reggeltől estig ment a kiképzés, és meg tudtuk kezdeni az útvonalrepülést. Első járatunk hova ment? Moszkvába. Lerepültük rendesen, másnap ugye, hát akkor elindulunk nyugat fele is, de mivel még ugye Moszkvában már voltunk tegnap, ma is oda fogunk menni, hát Fülöp kapitány személyzete és a Avexport tanácsadói elindultak a Budapest-Koppenhága útvonalra. Ez volt az első 254-es nyugati útvonal. 1973 nem csak emiatt jelentős mérföldkő a hazai repüléstörténetben. Ez az az időszak, amikor új pályára kellett állítani a polgári légiközlekedést, mert egyértelművé vált, hogy az addigi vasfüggönytől keletre jellemző üzemeltetési modell fenntarthatatlan és számos veszélyforrást jelent. A 70-es évek elejéig a magyar polgári légiközlekedésben tulajdonképpen minden a Malév volt. A járatok lebonyolítása mellett a földi kiszolgálás, a Ferihegyi repülőtér üzemeltetése, a légiforgalmi irányítás egyet jelentett a vállalattal. A pilótákat a Malév képezte ki, és a Malév vizsgáztatta. Ez pedig az évek folyamán azt eredményezte, hogy egy rendkívül belterjes helyzet alakult ki, egyébként ugyanúgy, mint Oroszországban vagy Bulgáriában, ami végül számos balesethez, katasztrófához vezetett. Az 1971-ben felállított Zalka bizottság vizsgálta meg a rendszert és tett rendkívül kemény megállapításokat. A jelentés számos javaslatot fogalmazott meg. Az egyik legfontosabb az volt, hogy külön kell választani az egyes szakterületeket, nem lehet minden a Malév. Onnantól lett professzionálisan szétválasztva a különböző szakterületeknek a tevékenysége. A légitársaság, a repülőtér, a hatóság, a légiforgalmi irányítás. Akkor alakult meg a Budapest Airport jogelődje, az LRI, a Légiforgalmi és Repülőtéri Igazgatóság. Miközben zajlott az átállás, dr. Fülöp András kemény kézzel azon dolgozott, hogy új irányba állítsa a pilótaképzést. Volt egy olyan szakember, aki ezt idejében felismerte, tudta, hogy miről van szó, tudta, hogy mi ment el rossz irányba, tudta, hogy a pilóta képzésnek, kiválasztásnak, pozícióba kerülésnek nem voltak ideálisak a körülményei az azt megelőző évtizedekben, és addig harcolt, amíg az IL-18-ason, és aztán a 234-esen szerzett kimagasló eredményei miatt nem tudták megkerülni a politikai vezetésben sem a tehetségét. Végül győzedelmeskedett, eljutott oda a magyar légiközlekedés, hogy igazi innovációt saját maga tett bele egy világon is
jegyzett repülőgép típusba. És ez a szakmai teljesítmény, és talán ki lehet emelni ezt, hogy vezetői teljesítmény, amit dr. Fülöp András megvalósított, egészen más irányba vitte, és modern légitársasággá tette a Malévet, hiszen váltakoztak a vezérigazgatók, váltakoztak a politikai döntéshozók, de ő kapott arra akkor felhatalmazást, hogy ezt az alkotó munkát végigvigye. A TU-154-esek közel 3 évtizeden át egészen 2001-ig szolgáltak a Malévnél. A legelső nagyvas mind a mai napig Ferihegy lakója. LC Aladár széleskörű repülőtéri összefogásnak köszönhetően a 45. születésnapján kapta vissza eredeti festésképét. Megfordult a műszaki bázis mindkét vállalatánál. A Lufthansa Techniknél a törzs külső felújítása és fényezése zajlott, míg a szomszédos hangárban, az Aeroplexnél a szakemberek 2 hajtóművet építettek vissza a repülőgépbe. Különleges látvány nyújtott a nagyvas a modern Airbusok és Boeingok között, amelyekkel a budapesti karbantartó bázisok foglalkoznak évtizedek óta. De évről évre látványosság számba megy az is, amikor LC Aladár egy időre felköltözik a terminálra, hogy a földi kiszolgáló szervezetek ősszel rajta gyakorolják a jégtelenítést vagy az utashidak üzemeltetését. ...1974 volt az első év, amikor a ferihegyi utasszám elérte az 1 millió főt. Már korábban is látszott, hogy az egyetlen terminál nem bírja kiszolgálni az egyre növekvő forgalmat. Az évtized végén hatalmas fejlesztések következtek. Megindult a 3707 méter hosszú 2-es pálya és az új műszaki előtér építése, a 2-es terminál előkészítése, és elkezdett kinőni a földből az idén 40. születésnapját ünneplő jellegzetes irányítótorony is. Én 1979 elejétől látom ezt a helyet, és akkor már komoly földmunkák zajlottak. A torony helyén pedig volt egy jó nagy lyuk az alapozás számára, és már talán a vasalást is beleszerelték, és akkor egy juhász terelgette még itt a nyáját, és egy 100 méterrel odébb még állt a juhodály. Az új irányítótoronyra azért volt szükség, mivel a vele párhuzamosan épülő 2-es pályára a régi terminál északi tornyából, azaz legmagasabb pontjáról már egyáltalán nem láttak rá az irányítók. Mindkét létesítményt 1983-ban szinte egy időben helyezték üzembe. Air France 78 Golf Hotel, bonjour, Triva right clear to land, wind 260 degrees at 5 knots. Érkezik a Párizs. Érkezik a párizsi. A 42 méteres magasságban kialakított körpanorámás kabin volt közel 4 évtizeden át Molnár Lajos munkahelye. Torony irányításnak az egyik alapja az, hogy egy futópályára dolgozzon az ember, és akkor az érkezők között az indulókat hogyan lehet felszállítani. Ez egy külön művészet. Én még azt is mondom, hogy ez még egy zenei képzettség is kell, mert hogy ritmusa van ennek a dolognak. Hogyha valaki tudja ennek a ritmusát, akkor nem lehet probléma. Hozzájönnek a tanulmányok, a gyakorlatok, lehet ezt élvezni is, ezt a munkát, ahogy én tettem. A 80-as évek elején nem csak az induló és érkező gépeket kísérhették figyelemmel a légiforgalmi irányítók a toronyból, hanem a 2-es terminál építését is, amellyel igazán beköszöntött a Nyugat-Ferihegyre. Egy olyan beruházás valósult meg, amilyenre korábban még nem volt példa Magyarországon. Ez a projekt lett Somogyi Tóth Gábor egyik szerelemgyereke. Itt egy olyan terminál koncepciót igyekeztünk újfent megvalósítani, amit kompakt terminálnak hívnak, tehát nincsenek neki hosszú csápjai, szatellitjei, fingerpírjei és így tovább, hanem az épület úgy van kialakítva, hogy a légi oldali homlokzata 2-szer olyan hosszú, mint a földi oldali, és ennek következtében a légi oldalon elfért egymás mellett 6 darab épület közeli repülőgépállóhely, köztük a 2 szélső egyébként widebody, tehát széles törzsű gépek számára is alkalmasan, és az összes egyúttal a TU-154-ese, mint alaptípusra méretezve, és volt egy csomó épület távoli állóhely is az olyan gépek számára, amelyek hosszabb időt töltenek
két járat között a Földön. Ez egy új trend volt, tulajdonképpen még aránylag kevés reptér volt a világon, amelyik a kompakt módszert követte. Ez az a koncepció, ez a kompakt háromszög két szárnyépülettel, amelyik egyébként a Gundel étteremben egy szalvétán született meg, hiszen volt nekünk egy kiváló tanácsadónk, a frankfurti repülőtér vezetőépítész tervezője. Funkcionalista építészként nagyon jól átlátta azt, hogy mi az, ami itt Ferihegyen a lehető legalkalmasabb lenne a forgalom kiszolgálására. Hát itt meg nekünk még túl nagy gyakorlatunk nem volt, mert nem sok repülőtér épült azt megelőzően Magyarországon. A kettes terminál átadásával még hatékonyabbá vált a repülőtér működése, hiszen az utasforgalmi épület a két pálya között kapott helyet. Ennek köszönhetően pedig minimalizálható lett a gépek be- és kigurulásának hossza bármelyik pálya irány esetén. Somogyi Tóth Gábor az egyetem után fiatal építészként még nem gondolta, hogy a légi közlekedésben fogja élete nagy részét tölteni. A kezdőlökést Arthur Haley legendás Repülőtér című regénye adta meg. Többször elolvastam elejétől végéig, és akkor nagyon beleéltem magam egy nagy repülőtér életébe. És úgy valahogy volt bennem egy ilyen gyermeki ötlet, hogy Mel Bakersfeld, szóval az igen. És nem gondoltam volna, hogy előbb-utóbb egyszer belőlem is egy reptérigazgató lesz, forgalmi igazgató, vagy egy rövid ideig egyáltalán a reptérnek az megbízott igazgatója. Szóval az számomra egy abszolút csoda volt, hogy fiatalon kezdőként belekerülhettem egy olyan nemzetközi vérkeringésbe, egy olyan abszolút nyugati funkció értelmezésbe, olyan cég építkezését felügyelhettem, amelyik a nyugat-európai építőipar és építés legmagasabb színvonalát képviselte. És mindenki ezt csinálta a csapatból, és mindenki nagyon örült neki. Senki nem volt, akit ne inspirált volna nagyon ez a lehetőség. Az, hogy itt 85-re sikerült egy teljesen nyugati színvonalú kis ékszerdoboz terminált letenni. Miközben az irányítók a toronyból, Somogyi Tóth Dániel gyerekként a lakásukban nézte végig a terminál és a Malév új arculatának megszületését. A mindennapok abban teltek, hogy édesapám, aki igazi szenvedéllyel vitte a kettes terminál beruházás irányítását, erről folyamatosan mesél. De az esti mese is az volt, hogy aznap mi történt a repülőtéren, és azt sem fogom soha elfelejteni, hogy nem lehettem 2 évesnél több, amikor zsiguli kombit vezettem itt a reptéren, de még nem volt beton. Epron már volt, a formája megvolt, az épület megvolt. És miután elkészült a kettes terminál, új kihívást fogalmazott meg magának, hiszen azt az 1982-ben már leírt gondolatát, hogy Malévnak új arculatot kéne kapnia, meg tudta csinálni, felhatalmazást kapott rá. Bizony Zsótér László, amikor tervezte a Malév legendásá vált és 25 éven keresztül működő arculatát, azt viszont nagy részben a mi lakásunkban tervezték együtt. Volt olyan verzió, hogy a repülőgépnek a egész orrésze kék, és 45 fokban a utasajtó mögött van elválasztva a repülőgép. Teljesen egyértelműen emlékszem, a lépcsőházban mutatta ezt a nagy lepedőt például. Szóval egy ilyen világban fölnőni egy gyereknek, aki talán fogékony, az biztos, hogy meghatározó és további érdeklődés generál, és szeretné, hogyha foglalkozhatna ezzel a csodálatos világgal. Jó, hát gyakorlatilag szerintem menjünk egy kört, aztán majd meglátjuk, hogy... Leposa Attila kapitány sok ezer járattal indult el annak idején mindkét terminálról. Akkor került a Malévhoz, amikor már javában zajlott a repülőtér bővítése. 1982-t írtunk ekkor. Most éppen az Aeropark új TU-134-es szimulátorában készülődik a felszálláshoz. Pár perc alatt idézte fel a típussal kapcsolatos emlékeit, és már tolja előre a gázkarokat, pedig 26 éve annak, hogy utoljára vezetett, ahogy a Malévnél becézték Kis Tuskót. Amikor a légitársaság közel 30 évnyi szolgálat után kivonta ezt a gépcsaládot, az egyik utolsó gépet is ő repülte ki Magyarországról. A sebességhatára a fékszárnyaknak hogyan lehet ezt így? A szimulátor jobb ülésében lánya Edina. A helyzet és a munkamegosztás hasonló, mint 2012 telén, amikor a Malév csődje után az utolsó Daskú 400-ast ők vitték el Sandefjordba, a leasing cég bázis repülőterére. Azonban annak a repülésnek a hangulata nem ilyen volt. És akkor az utolsó Ferihegyi megközelítés. Malévgéppel. A főpilóta, a Dombi Jancsi ötlötte ezt ki, hogy na ez nekem egy ajándék, hogy mert én mondtam, hogy én abba hagyom a repülést, tehát
én ezzel befejezem, az tudott dolog volt, és akkor megkaptuk ezt az utolsó járatot az Edinával. Nem kértem különösebben, de nagyon jól esett. Kevés embernek adatik meg, hogy a lányával csinálja meg az utolsó közforgalmú leszállást. Igen, ez egy nagy ajándék volt az élettel. Előtte is több alkalommal teljesítettek együtt járatokat a turboprop gépeken, de a norvégiai út különösen emlékezetes marad. A Malév után Attila nem repült többet, bár Indiában és Nigériában lett volna rá lehetősége, de inkább nyugdíjba vonult. Edina néhány év várakozás és próbálkozás után Svédországba helyezkedett el, jelenleg a Brotens légitársaság gépein oktatókapitány. A Malév az egy csoda volt. Tehát ide viszonylag kevés ember tudott bekerülni. Olyan vágy teljesült, amit nem is lehet elmondani. Hát a legnagyobb repülő az PZL volt ott az MHS-nél, ahhoz képest ez egy óriási gép volt. Sugárhajtóműves, hogy fölgyorsult az emberrel a világ. 8-szorosára a sebesség, meg nem tudom hányszorosára a súly. Gyakorló repüléseknek hívták ezt a dolgot, akkor én bejöhettem vele a munkába, csinálták ezeket az iskolaköröket, és én itt voltam. Pilótafülkében is voltam, meg itt az üvegorban egy kicsit, ugye pilótákkal körülvéve ebben a környezetben, ezt látva, hogy ki hogy készül föl a pilóta életére, ebben benne voltam. Amikor idejöttem, csak szovjet gépekkel repült a Malév, aztán az én idő alatt váltott ugye teljesen nyugati technikára, nyugati gépre. Leposa Attila a TU-134-esről átkerült a Fokkerre. Ezen a típuson nagy szerepe volt az első női közforgalmi pilóta Cigány Ildikó kiképzésében, de repülhetett hosszú távú útvonalakat a Malév legnagyobb gépein, a Boeing 767-eseken, amelyek 1992-től 2008-ig álltak szolgálatban a vállalatnál. Miután a cég leállította a szélestörzsű utasszállítókat, újabb nagy váltás következett az életében. Jöttek a turboprop Daskú 400-asok, amelyeken Edina is repülni kezdett. Bizonyos fokú visszalépés volt nekünk a 767-esről, de én úgy voltam a Dassal, hogy nekem mindegy, hogy mivel repülök, én az a típusú pilóta vagyok. Minden repülőt szerettem. Egy légcsavaros gép másképp viselkedik. Hozzá kellett szokni, egy pár hónap kellett, és ugyanúgy szerettem a Dast, mint a 767-est. Edina mielőtt közforgalmi pilóta lett, a repülőtéren dolgozott rampásként, földi kiszolgálóként, ahol rengeteg munkakörben kipróbálta magát, még a jégtelenítő autók emelőkosara sem állt tőle távol. Amikor reggel 5 órakor a 767-es vancát kell fújni, és kell föl a nap, és ilyen sellófog van mindenhol a reptéren, és hát azt gondoltam, hogy hát én nem tudom, ki vesz reggel 6-ra repülőjegyet, de ezt itt nagyon szeretem. Tudom, hogy apa azt gondolja, hogy nem szólt bele a képzésembe, vagy nem terelgetett, de ez, hogy menjél és nőj föl, és kezd el a rampáról, és nézd meg mindent, ez alakított ki engem olyanná, amilyen vagyok, és ahogy tudok érvényesülni. Igazából az, hogy munkavállalói szempontból az egyik legjobb skandináv légitársaságnál dolgozhatok, egyetlen külföldiként, a pandémia után, amikor egy hirdetésre 1200 jelentkező volt, és 40 embert fölvettek, és én benne voltam valahogy, hát ez hatalmas szerencse, de azt gondolom, hogy ez a több rétűség volt a kulcsa. Ma már Edina is oktató, továbbra is légcsavaros típuson, ATR 72-eseken repül, és skandináv regionális járatokat teljesít Stockholmból. Ahogy én az apát láttam képződni, aztán ahogy ő képezte a pilótáit, és ezen én sokat gondolkoztam, hogy Svédországban miért szeretik az utat, vagy azt a módot, ahogy én oktatok, azt hiszem, hogy innen indult ki. Edina nem szakadt el teljes mértékben Magyarországtól. Amellett, hogy én pilótaként dolgozom Skandináviában, a BASE-nél, mint földi kiszolgálásért felelős vezető jelen vagyok. Folyamatosan képbe vagyok az ő terveikkel. Tehát, hogy nekem itt van egy lábam, és folyamatosan ebben tartom magam. És nagyon-nagyon remélem, hogy lehet még itt valami, ami tovább viszi a magyar repülésnek az értékét.
Nagyon szeretek Skandináviában élni, de az itteni környezetem is tud olyan lenni, mint a skandináv valószínűleg. Leposa Edina és Hajdú Gergely repülős pályafutásában is vannak közös pontok. Az egyik, hogy Gergely számos területen megfordult a Malévnél, amíg repülni kezdett a CRJ 200-asokon. A másik pedig a típus. Ő is a Daskú 400-ason dolgozott, amikor megszűnt a Malév. A harmadik, hogy már neki is megvan a 4. csíkja a vállapján, és most már a világ egyik legmodernebb szélestörzsű gépén repülhet kapitányként. Azt, hogy megugortam, hogy ennél a légitársaságnál én vagyok az első külföldi kapitány a flotta büszkeségénél a Boeing 787-esen, ez egy óriási szó. Ugyanakkor, miután ennyi évet vártam erre a pillanatra, valahol a boldogság is teljesen sokkal nyugodtabb és sokkal csendesebb, mint hogyha az ember fiatalon hozzájut egy ilyen szerepkörhöz. Az ember egyrészt jobban tudja már becsülni azt, ahová eljutott, amit kapott, másik oldalon pedig sokkal kevésbé hangos az ünneplés, hiszen ez már olyan régóta vágyam volt, hogy már az ember ugye el is feledkezett róla, hogy ez egyszer be is fog következni, és bekövetkezett. Először is, ugye amikor pilótává váltam, az egy nagyon nagy öröm volt, egy nagyon nagy boldogság, és utána az a tudat, hogy a Malévnál repülhetek, egy óriási nagy büszkeséggel áldott meg. De aztán, amikor a Malév bedőlt, és akkor ugye hirtelenjében váltani kellett, akkor ugye az embernek föl kellett mérnie, hogy mik a lehetőségek. Én ugye akkor azt választottam, hogy nem megyek el a hazai diszkont légitársasághoz dolgozni, mint ahogy sokan a kollégák megtették. Ez a saját döntésem volt. Ez nem egy szakmai döntés volt, ez egy érzelmi döntés volt. Később pedig, amikor újra repülőgép közelébe kerülhettem, az meg egy másik szerencsés véletlennek köszönhető, amit szintén ez a baráti ország nemzeti légitársasága adott nekem, és nekik köszönhetem azt, hogy én visszakaptam a szárnyaimat. Jelen állás szerint azt kell, hogy mondjam, hogy a DAS 8-as Q400-as követően a Boeing 787-es az messze visz mindent. Élményben, emlékekben, szeretetben, pilótaságban, mindenben. Jó reggelt! Mind a mai napig így indulnak a hétköznapok a Nyíregyházi repülőtéren, amely több mint fél évszázada a magyar pilótaképzés egyik legnagyobb központja Magyarországon. Mindig ezt hangoztatják a vezetőink, hogy egy félkatonai szervezet vagyunk. Ez gyakorlatilag úgy néz ki, hogy feláll mindenki egy adott piros vonalra, egyébként a vámköteles zóna, hogyha határnyitás van a repülőtéren, és akkor mi köszöntjük magyarul a külföldi növendékeket is, hogy jó reggelt kívánok, nekük pedig határozottan vissza kell mondani, hogy erőt, egészséget. Ez egy hagyomány itt, mindenkit egy kicsit fölkelt, aki késik, akár mondjuk csinálhat 5 fekvőtámaszt is, természetesen jelképesen, úgyhogy egy kicsit összerántja a csapatot. A kezdetek kezdetén a hazai mezőgazdaság számára képeztek itt repülőgépvezetőket, akik közül sokan idővel a Malévhez kerültek. A rendszerváltás után a fő profil a kereskedelmi pilóták oktatása lett. A Trainer Kft. Mai növendékeinek túlnyomó többsége is nagygépes karrierre készül, légitársaságoknál szeretne elhelyezkedni. Hála Istennek utolsó üzletcsoport indulásával átléptük a 200 hallgató, aki képzés alatt van jelenleg, aki nyilván van tartva, és az repül nálunk aktívan. Van benne Kelet-Európai elég sok a vizerkarrier programban, lengyelek, románok adják a többséget, magyarokkal együtt, de az ukrán, a moldáv, az orosz, az izraeli, mindenki megfordul nálunk igazából, sok külföldi hallgató, és a vizerkarrier programot hangsúlyozni szeretném, jelentkeznek privátok, komplet, úgyhogy nulláról elkezdve a képzést végig itt hallgatják együtt le párhuzamosan egy egyetemista hallgatóval, vagy egy vizerkadéttal. Nagyon nehéz még 18 éves korában eldönteni bárkiről, vagy 19 éves, amikor már repülnek, vagy tehát az egyetemistákra gondolva, hogy képes lesz-e majd változni, és azt mindig ezt tapasztaljuk, hogy óriási a változás, amikor már egyedül repülnek útvonalon, majd a műszerrepülés, meg minden a repülésben, hogy haladnak előrébb, nagyon látszik a változás. Ezt a könyvet, amely a növendékek és az oktatók névsorát tartalmazza, több mint fél évszázaddal ezelőtt kezdték el vezetni Nyíregyházán, amikor a 60-as évek végén döntés született arról, hogy a jövőben itt zajlik a mezőgazdasági pilóták képzése.
Járatlan utakat taposott az agrártárca, valamint a kijelölt mezőgazdasági technikum. Rövid idő alatt a semmiből kellett felépíteni egy új rendszert, mivel az országnak pilótákra volt szüksége, ráadásul nem is kevésre. Az első évfolyam 1968-ban ült iskolapadba, és szó szerint iskolapadba, mert amikor megindult a tanév, csak a legfontosabb eszközök, a repülőgépek hiányoztak. Egy szál repüléssel összefüggő tantárgy sem szerepelt az első hónapokban, de még a repülőtérre sem mehettünk ki, nem akart minket senki kivezetni oda. Darida Tamás, Pusztai László és Pokoracki András is az első évfolyam hallgatója volt. Heteken át nem értették, hogy mibe csöppentek, miért nem viszik ki őket a repülőtérre. Elég nehéz volt megbirkózni olyanokkal, mint növényvédelmi enciklopédia, kemizálás, ez főleg mondjuk egy műszaki embernek az attól távol áll, én úgy érzem, de azért legyőztük. Ami a legaggasztóbb volt, hogy még hírét sem hallottuk annak, hogy Magyarországon valahol is készülnének Nyíregyházára juttatni iskolarepülőgépeket. Nem tudtuk megérteni azt, hogy én repülök valami fölött 160 km/h sebességgel. Onnan nehéz a levélnek a foltjait megállapítani. Hogy a levélfonálkán milyen betegség van. És ez kicsikét ugye idegesített minket, de aztán végül is azt mondtuk, ha ez a repülésnek a feltétele, ha kell, kézzel is megtanuljuk azt, hogy repülhessünk. Aztán a vége láthatatlan elméleti és agrárórák között hónapokkal később egyszer csak furcsa zajra lettek figyelmesek. Ábrázoló geometria előadásunk volt, és meghallottuk a gépeket. Mindenki az ablakhoz rohant. Jött az 5-ös kötelék? Jött az 5-ös kötelék, így van, és utána elnézést kérve a gyakorlatvezető tanártól fogtuk magunkat, és kivonultunk a repülőtérre, hogy meglássuk tényleg valóban a gépeket, amiért jelentkeztünk a főiskolára, hogy tényleg lesz akkor képzés. A növendékek a főiskolai évek alatt megismerkednek az aerodinamikával, a repülőgép szerkezettannal, és az elméleti oktatással párhuzamosan a gyakorlatban sajátítják el a repülőgépvezetés minden csinyát-binyát. Az első évfolyamnak a gyerekeinek, hát igen, már az unokája is itt van. Nagy öröm az is, amikor járjuk a világot, és akkor találkozunk olyanokkal, akik itt végeztek, és akkor Lengyelországtól kezdve menjünk Norvégiába, és akkor a repülőtéren jön a személyzet, vonulnak a repülőgéphez, és akkor itt végzett, és oda szaladnak, hogy oda köszönjenek. Mivel elsősorban olyan hallgatók vesznek részt a nyíregyházi képzésben, akik nagygépes karrierre vágynak, olyan kisméretű típust kellett találni az oktatáshoz, amellyel jó alapokat lehet adni a 70-80 tonnás Boeingokhoz és Airbusokhoz. A Trainer 3 hangárában jelenleg 25 Piper és Cessna, valamint több szimulátor áll a növendékek és az oktatópilóták rendelkezésére. Kiforrott típusokkal repülünk. Ezek a repülőgépeknek van súlya, érzi a pilóta, aki bennül, hogy ő maga vezeti ezt a repülőt, nem a széldobálja. Alsó szárnyasak a Piperek, fölkészít a nagygépes repülésre. 143 repülőórát töltenek a levegőbe, és a 60 óra szimulátoron, amiből 40 óra műszerrepülés és 20 óra fedélzeti együttműködés az MCC. Fölkelünk, akár oktatók, jobb esetben növendékek is, az az első, hogy elővesszük a telefont, nem a közösségi médiát nézzük meg, hanem az időjárást. Mindenki részéről, mind az oktató részéről, mind a növendékek részéről kell egy rugalmasság, ami nagyon jól felkészíti őket a karrierjükre is, hiszen a légitársaságoknál sincsen minden gyakorlatilag kőbevésve. Nem csak az elmélet, meg a gyakorlati képzésben jók általában hallgatóink, hanem emberileg hozzáállásban ismerik az órát, az időt, szóval minden, ami fontos egy pilóta számára, azt a nevelést is pluszban hozzá megkapják. Nem van taga? Check. Az órák
Pilótával és annak mutatóival szintén Nyíregyházán került közelebbi kapcsolatba Szakács Gábor kapitány, aki jelenleg a SmartWings budapesti főpilótája. Kedves barátommal, a Molnár Tamással, a Marabuval sikeresen elkéstünk. Ott voltunk, csak igen fáradtan érkeztünk, és mondták, hogy akkor mi természetesen nem repülhetünk, hanem lehet menni a hangárba. A Radának, a Radasovszky János egyébként mai napig is Nyíregyházán az egyik főszerelő, segíteni, az olajos tálcákat takarítani. 3 nap, 4 nap, és mindig senki nem jött oda, hogy akkor most már mehetünk repülni, nem tudtuk, hogy meddig tart ez a büntetés, de miután a Rada lejelentett ott a főnökségnek, hogy olyan tiszták az olajos tálcák, hogy azóta sem valószínűleg, úgyhogy így 1 hét után megkezdhettük igazából a repülést. Amikor végzett Nyíregyházán, komoly változások indultak el a hazai légiközlekedésben. Közeledett Magyarországnak az EU-s csatlakozása, és kezdtek szaporodni a fapados légitársaságok, és akkor indult Magyarországon a Sky Europe légitársaság, ami már azóta sajnos nincsen, csődbe ment. Ők nagyon kerestek pilótát. Viszont nem nagyon találtak, mert ez egy új dolog volt, a Malévtől nem akart senki oda átmenni, a biztosat a bizonytalanra nem akart elcserélni. Mi viszont ott voltunk munkanélkül, beadtuk az önéletrajzunkat, és nagyon gyorsan onnantól kezdve jelentkeztünk. Még 1 hét múlva már Londonba találtuk magunkat egy Boeing 237-es kiképzésen, ahol minden reggel megcsipegettük magunkat, hogy ez tényleg így van-e, vagy csak álmodunk. Szakács Gábornak a Boeing 737-es nyitotta ki a világot. Dolgozott vele sivatagi körülmények között a kemény kanadai télben, vagy a távol-keleten monszunban. Szerencsefaktor, hogy a SmartWings-nél dolgozom, és ez a cég, ez tényleg mindenhová repül. Nekem ugyan nem volt szerencsém, de cseh kollégák jártak 237-essel a déli sarkon is. Tehát a Tiegen száll a repülőgép, nincsen kiépített futópálya repülőgépeknek. Nyáron csináljuk a szokásos chartereket, télen pedig a szabad kapacitást a cég bérbe adja oda, ahová erre igény van, és hát nyilván ilyenkor megy a személyzet is. Kis változatosság, és nagyon sok helyen egy ismételt szakmai kihívás, ami nem hagyja az embert úgy ellankadni. De jól érzem, hogy gyúrsz valamennyire akkor erre a déli sarkra? Mindenre gyúrok. Tehát nekem minden új repülőteret, ahol még nem jártam, az nekem az egy jó dolog, hogy el tudtam menni oda is, az is egy kis kihívás. Az ember erre mindig felkészül, teljesen mindegy, hogy hány órát repült előtte az ember, hány leszállása van, azért csak elővesszük a tudományt. Ez mindig azt mondom, hogy szinten tartja az ember szakmai érdeklődését. Akárcsak Rohács Tamás, Gábor is az oldtimer gépek nagy rajongója. A többi között repüli a Likettest, de a szíve csücske a Delfin. Nem vagyok típus fetisista, tehát nekem igazából teljesen mindegy, hogyha szárnya van, orra irányába repül, sőt néha az se baj, hogyha a farka irányába egy kicsit. Egyszerűen a repülés ténye az, amit nagyon szeretek. A 60-as években így nézett ki egy szimulátor. 220. 200. Ilyen szerkezeteken gyakoroltak a Tu-154-es pilóták a 70-es években. A pilótafülkén kívül szükség volt hozzá egy hatalmas terepasztalra, ami fölött egy kamera futott, ennek képe pedig homályos tévéken jelent meg a szélvédő előtt. A 80-as, 90-es években már ezek a szimulátorok segítették a hajózó személyzetek átképzését a nyugati típusokra. És ilyen egy szimulátorközpont napjainkban. A Wizz Air budapesti tréning centerében járunk. Az egyik pilótafülkében ezúttal nagybácsi és unokaöcs, Tóth György és Tóth Gábor oktatókapitány. Előbbi stílusosan a pilóták egyik állandó kellékével érkezett az esti gyakorló repülésre. A pilótának minden korszakban a tartozéka a napszemüveg? Természetesen, főleg este. És mikor behívják az embert szakérteni. És a biztonság kedvéért azért legalább 2 kell, hogy legyen az embernél mindig. Úgyhogy ezért és látási viszonyoknak megfelelően lehetőség szerint. Mintha csak az Airplane című film egyik jelenetét látnánk, de Tóth György egyből hozzá is teszi, hogy nem divat hullámról van szó, amikor a pilóták napszemüvegéről beszélünk. Protekció. Az ultraibolyos sugárzásnak nagyon is ki vagyunk téve, nagy magasságon ez védőszerleg. A pilótapáros ezúttal az Alpok egyik legizgalmasabb repülőteréről, Innsbruckból száll fel. A kabinban ultraibolya sugárzástól most nem kell tartani. Amire számítani kell, az a látványos és valósághű vetítés és az erőhatások egész sora. Legfeljebb 5 perc után az ember teljesen elvonatkoztat attól, hogy most ebbe ül vagy egy repülőgépbe. A körülmények olyanok, hogy 5 perc után már úgy érzi, hogy repülőbe ül. Az elmúlt években néhány alkalommal előfordult, hogy ugyanebben a felállásban vihettek menetrend szerinti járatot is.
Mindenképpen egy nagy lehetőség, de ugyanakkor nem szabad elfeledkezni arról sem, hogy ugyanazokat a sztenderdeket be kell tartani, mint hogyha nem egy család repülne. Nyilván nagyon jól megértjük egymást, ugye hát emocionálisan egy nagyon nagy érzés, hogy annak idején, amikor még kisgépre szorogtunk együtt, most pedig egy ilyen repülőgépet irányíthatunk. Szimulátoroknak mindenek előtt az a szerepe, hogy olyan eljárásokat, amiket az igazi repülőgépen nem lenne célszerű kipróbálni, illetve ott esetben veszélyes lenne kipróbálni, különböző vészhelyzeti eljárásokat megfelelő körülmények között tudjuk gyakorolni. Amikor valaki befejezi a kiképzését kisgépes világban, utána kerülhet be egy ilyen szimulátorban, mint ahol most is vagyunk. A típus tanfolyamon tudja elsajátítani azokat a képességeket, eljárásokat, amikre szüksége van, hogy tudja az igazi repülőgépet is üzemeltetni. De nem csak a típus tanfolyamot végző növendékek használják ezeket a szimulátorokat, a hosszú évek óta szakszolgálati engedéllyel rendelkező első tiszteknek és kapitányoknak is időről időre meg kell jelenniük itt. Fél évente kell szimulátorképzésre jönni, ez 2x4 órát jelent minden fél évben, és ennek az első fele ez egy vizsga repülés is, tehát minden 6 hónapban gyakorlatilag vizsgáznunk is kell a szimulátorban, amellett, hogy különböző eljárásokat gyakorolunk. Tóth György kapitány repült óráinak száma nemzetközi szinten is kimagasló. 28 000 óra fölött vagyok egy kicsivel, amit repülőgépen repültem. És ebben még nincs benne a vitorlázó repülőgépen összegyűlt 2000 óra, valamint a szimulátorokban töltött mintegy 5000 óra. Tóth György nagygépes pályafutása a Malév Tu-154-esein indult, majd a Boeing 737-es gépcsaládon folytatódott. Van azonban egy legendás típus, amit mindenképpen ki akart próbálni karrierje során. Ez pedig a Jumbo. Addig próbálkoztam a világnak a keleti felén, amíg az egyik azt mondta, hogy igen, gyere. Az EVA Airnél helyezkedett el, és itt dolgozhatott a világ akkori legnagyobb utasszállító gépén. A regek királynője a mai napig szerintem. Nagyszerűsége mellett az egyszerűsége is példátlan. A másik oldala pedig akkor még nagyon izgatott, a hosszú távú repülés, gyakorlatilag körbejártuk a Földet, hát ez is egy vonzó dolog volt. 6 évig repült a tajvani cégnél, majd hazatért. Megalakult a Malév Express, egy más típussal kezdtünk el repülni, még a 737-esnél is kisebbel, CRJ 200-as, ami a 400 tonna súlyhoz hasonlítva redukálta magát a 20 tonnán. Építettünk egy nagyon-nagyon klassz kis légitársaságot a Nagy Maléven belül, ami rendkívül jól működött, hát aztán sajnos később ennek a korszaknak vége szakadt. CRJ után jött a Rózsaszín légitársaság. Tulajdonképpen már meg is voltam vezetve egy kicsit. A Malév Expressnél már együtt dolgoztunk a Vizernek a későbbi főnökével. Megtanultam, hogy így kell légitársaságnál dolgozni. És az első hívószóra valószínűleg én voltam a legelső, aki azt mondta, hogy persze, megyünk. Ez pedig 20 évvel ezelőtt volt, amikor megalakult a Wizzair. Tóth György ekkor egy újabb típussal ismerkedhetett meg közelről, bár a kihívást nem ez jelentette számára. Én repültem már egy másik fly-by-wire repülővel, az a Tu-154-es volt. Most eléggé furcsának hangzik ez a kijelentés, de ez így volt. Filozófiailag nagyon közel áll a két repülő egymáshoz. A típusváltás az gyakorlatilag, ha azt mondom, hogy 18 percig tartott itt a fejembe, akkor lehet, hogy nagyon nagy képűnek hangzik, de ez így volt. A üzemelésváltás az már nagyobb volt, megszokni a 30 perces fordulóidőket, megszokni azt, hogy messze nem vagyunk úgy kiszolgálva, mint ahogy egy hagyományos légitársaságnál ki voltunk szolgálva, ami eleinte szokatlan volt, és mondjam azt, hogy még talán megterhelő is, egész jól kicserélődött az ember itt. És azt kell, hogy mondjam, hogy a jó irány. Tehát egy sokkal felelősségteljesebb, sokkal döntésképesebb helyzetbe került az ember, nem a kapitányi szempontból nézve, hanem üzemeltetési kérdésekkel kapcsolatban. Mi arra gondoltunk, hogy Közép-Kelet-Európa abban a pillanatban, amikor az Európai Unióhoz csatlakozni fog, 2004. május 1-én, az egy drámai változás és egy egyszeri lehetőséget ad. Tehát így kinyílik egy ablak, de ez az ablak be fog záródni. Úgy gondoltuk, hogy
Mi innentől kezdve az új infrastruktúra leszünk Közép-Kelet-Európában, mi leszünk azok, akik demokratizálják a repülést a fogyasztók számára, mindenki számára elérhetővé tesszük, és mi leszünk azok, akik majd stimulálni fogják a piacot. Emlékszem arra, amikor elindultunk Magyarországon, nekem azt mondták, hogy ennek semmi értelme nincs, amit csinálunk, itt az embereknek nincsen bankkártyája, nincsen internetje. Hogy kérhetem én azt tőlük, vagy úgy várhatom el, hogy majd az emberek interneten keresztül megveszik a jegyeket, és bankkártyával fognak fizetni. Na, ehhez képest mindenki interneten keresztül megvett helyet, és bankkártyával fizetett, mert ha nem volt internet, akkor bement a munkahelyére, ha nem volt bankkártya, akkor elkérte a szomszédtól, vagy valamelyik rokonától. Ez volt az ereje az egész Wizz-nek, hogy egy olyan ajánlatot hoztunk a piacra, ami sokkoló volt ahhoz képest, ami ellenajánlatként a piacon volt a hagyományos légitársaságok részéről. El lehetett menni 1 euróért valahová Nyugat-Európába, amikor a piaci átlag nagyjából 5-600 eurón volt egy hasonló jegyre. És egy teljesen reális alternatívát kínáltunk, és az alternatív az eladta saját magát. A Wizz Air az elmúlt 20 évben 365 millió utas szállított, Airbusai jelenleg mintegy 1000 útvonalon több mint 50 országba közlekednek a bázisrepterekről. Csak az idei nyári szezonban 33 millióan repültek a vállalattal. A működés egyik alapja, hogy Európában a legfiatalabb flottával rendelkeznek, a gépek átlag életkora 4 év körül van. Sokszor úgy érzem, hogy 20 évet dolgoztam a Wizz Airnél eddig, és kb. 40-et a Malévnál. Valójában 2 évet voltam a Malévnál. Nekem a Malév úgy gondolom, hogy egy nagyszerű belépő volt az iparágba. Szeretem a munkámat, szeretem a vállalatot, szeretem a lehetőségeket, amikkel találkoztam. De igaz, abban a kontextusban nem lehetett azt megcsinálni, amit megcsináltunk a Wizz Airrel. Egyébként egészen biztos vagyok benne, hogy ha meg lehetett volna, akkor ma nincsen Wizz Air, és akkor én a Maléven keresztül próbáltam volna ezt megtenni, de ez nem volt lehetséges, ebből keletkezett a Wizz Air. Váradi József 25 éves korában találkozott először a repüléssel. Mint meséli, akkor még nem gondolta volna, hogy hosszú éveket fog az ágazatban lehúzni. Én abszolút ugyanolyan utas vagyok, mint bárki, ugyanúgy élem még a repülést, mint bárki. Én szeretek repülni, kifejezetten szeretek. Tóth Györgyre való hivatkozással igaz, a pilóták legendásan híresek arról, hogy hány órát repülnek, majdnem órára, percre ugyanannyit repülök, mint egy pilóta utasként, csak én utána kezdek el dolgozni, tehát amikor ők már befejezik, akkor én elkezdek dolgozni. Soha nem akartam pilóta lenni, és ennek oka van, számtalanszor megpróbáltak pilóták becserkészni, nem biztos, hogy mindig objektív okoktól motiváltan, hogy tanuljak meg vezetni. Én úgy gondoltam mindig, hogy amikor pilóta valaki, az nem azt jelenti, hogy a legjobb pilóta lesz a legjobb menedzser. Mint hogy a legjobb focistából sem föltétlenül a legjobb edző lesz majd. Mert onnantól kezdve olyan alulrök kezdik el motiválni a döntéseit, amik a pilótasággal összefüggőek. És pont ezt akartam elkerülni, mert nem azt kell repülni, amit a pilóta akar repülni, hanem azt kell repülni, amit a fogyasztó akar, és ez nagyon más. Mindig távol tartottam magamat, nem azért, mintha nem érdekelt volna a repülés úgy önmagában, de én mindig objektív akartam maradni. Én közgazdász vagyok, hideg fejjel akarok a számok mentén dönteni, nem pedig forró fejjel. 100. 50, 40, 30, 20, retard, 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 5. Délután 1 óra. A személyzet közel 8 órája van szolgálatban, amikor a Wizz Air járata bő másfél órás repülés után megérkezik a fagyos Koppenhágába. Idefelé a kapitány vezette a gépet, visszafelé az első tiszt lesz a Pilot Flying, így Széchenyi Márton feladata a gép körbejárása. Ezeken a skandináv repülőteken egy dolog tud ami problémás lenni, hogy itt elő tud az fordulni, ami máshol nem igazán, hogy egyszerre van alacsony látás, alacsony felhőalap és erős szél. 10 tonna kerozint tankolunk a visszaútra, a művelet mindössze néhány percet vesz igénybe. Széchenyi Mártonnak 2 nagy kedvence van a repülésben, az egyik a vízi repülés és a hidroplán, a másik az Airbus A321 Neo. Nagyon sok oka van, hogy miért szerethető, de a technológiai háttérünket nem tud azért hidegen hagyni. Szóval itt állunk ezt a csodálatos hajtómű előtt, ami elment a termodinamika tudományának a végéig most. Sok 10 000 lóerő, és azért úgy idehozott minket, hogy érdekesképpen a mai útra kiszámoltam, hogy eljöttünk ide Budapestről. Utasonként nagyjából 100 km alatt 1,8 liter kerozint fogyasztottunk. Az a pilóta, aki nem szeret a saját repülőgépet, az a valami gond van. Nagyon megbízhatóan működő repülőgép, kell ismerni a lelkét nyilván, de mire nem igaz ez? Nem szabad össze-vissza beszélni hozzá. Szóval az ember tudja, mit akar, akkor ő is annak megfelelően kiszolgálja, és
segít neki, vigyáz rá, ha kell egy kicsit. Amíg zajlik a tankolás, a légiutas kísérők ismét rendet raknak a fedélzeten, a mai napon immár harmadjára. És érkezik is a Budapest felé tartó 239 utas. Érdekességképpen a kabinszemélyzet ezen a napon összesen több mint 900 emberrel találkozik a fedélzeten. Ennyi üdvözlés és ennyi elköszönés szűk 12 óra alatt. A lassan 90 éves debreceni reptér 2500 méteres pályáján landol a Wizz Air Hurgadából érkező járata, ami hamarosan Londonba indul tovább. Több mint 10 évvel ezelőtt következett be az a jelentős fordulópont, amikor megjelentek az első menetrendszerű járatok. A légitársaság a pandémia előtt már 2 Airbusszal üzemeltette az itteni bázisát, 2019-ben pedig rekord 600 000 utas fordult meg a debreceni terminálon. Az úgynevezett recovery rate-ünk az 50%-on áll, ami azt jelenti, hogy utasforgalomban, illetve járatszámban, járatsűrűségben is a 2019-es évhez képest ennyi utassal, illetve ennyi járattal tervezzük az idei évet zárni. A terület kellős közepén jelenleg zajlik a régi, még a II. Világháború alatt épített futópálya elbontása, amely bizonyos szakaszokon olyan, mint egy repülőtéri régészeti feltárás. Ezen a részen, ahol most állunk, itt a futópálya 2 betonrétegből áll. Az alsó réteg az még az 1944-45-ben épült eredeti futópálya, ami magyar-német közös koprodukcióban készült, és a fölötte lévő réteg, ami most állunk, az pedig a már szovjet megrendelésre épült futópálya réteg. Tudomásom szerint még ilyen munkálatot, hogy egy teljes betonfutópályát elbontsanak Magyarországon, még erre nem volt példa, úgyhogy ebben most mi vagyunk az elsők, és mondhatni, hogy a múlt itt tényleg feltárul a szemünk előtt. A régi betoncsík felszámolására pedig azért van szükség, mivel a helyén a meglévő pályával párhuzamos gurulóút épül, de ez csak egy a következő évek nagy beruházásai közül. A jelenleg üzemelő futópályát szeretnénk felújítani, új műszeres leszállító rendszert telepíteni, új gurulóút rendszert szeretnénk kialakítani, új forgalmi előteret, illetve végső soron új utasforgalmi terminált. Párhuzamos gurulóút, amellett, hogy egy klasszikus gurulóút funkcióját is be fogja tölteni, ideiglenesen futópályaként is szeretnénk használni. Ennek pedig az az oka, hogy a jelenlegi futópályának az elbontása során valahova mégiscsak üzemelni kell, tehát egy folyamatos üzemet szeretnénk megvalósítani, nem szeretnénk, hogyha egy adott esetben 2 évre, ugye a kivitelezések időtartamára megállna a Debrecen nemzetközi repülőtér forgalma. Több mint 20 éve zajlik Debrecenben az ipari park fejlesztése a repülőtér környékén, ahová azóta számos technológiai és gyártó cég települt be. Annak idején sok minden más mellett a logisztikai támogatás is hiányzott. A nehéz helyzetben lévő néhai katonai légikikötő a 2000-es években mindössze pár ezer fős charterforgalmat bonyolított le, viszont minden nemzetközi forgalomra jogosító engedéllyel rendelkezett. Madarakkal volt el a reptéren, repülőkkel. A Xanga Group 2011-ben kezdte meg a repülőtér fejlesztését, és ekkor keresett olyan légitársaságokat, amelyek fantáziát láttak abban, hogy innen teljesítsenek menetrendszerű járatokat. Ugye korábban, amikor jött egy chartergép, élményszámba ment, hogy jött egy repülő a repülőtérre. Wizz Airrel sikerült végül is az első londoni járatot elindítanunk 2012-ben. Erdon István akkoriban úgy fogalmazott, hogy a kiszolgálásra való felkészülés leginkább a Forma 1-es tempóra hasonlított. Sikerült megugranunk nekünk azokat a feltételeket, amik ahhoz kellettek, hogy egy menetrendszerinti járat induljon. Charter tapasztalat volt, de egy charter járatnál a fordulóidő teljesen más, mint egy menetrendszerinti járatnál, ahol nem késett a gép. Az a 30 perc egyébként úgy vagy 25 perc, és utána van egy türelmi 5 perc, és utána meg büntetések járnak, kötbérek. A tervek szerint az új terminál és az új forgalmi előtér közelebb kerül majd a városhoz. Azon a helyen, ahol jelenleg az utasforgalom zajlik, az elkövetkező években a kargó funkciókat erősítenék. Nem véletlenül épültek már eddig is hatalmas csarnokok és hangárok erre a részre. Azokat a szolgáltatás nyújtókat, akik a kargó kiszolgálást végzik, meg végzik majd ezeknek a cégeknek, azoknak itt egy bázist biztosítani. Méretileg a budapesti kargóbázissal egyenértékű négyzetméter méretű kargó
épületek vannak megfejlesztve, ez készen van. Ez egy multifunkcionális helyszín, a Cargo bázisnak az 1/3 az légi oldalra dolgozik. És most van egy következő lépés, amikor a 50%-ot meghaladó méret légi oldalra fog dolgozni, és ez ugye szinergia. Ennek a szinergiának pedig a pilótaképzés is része, hiszen a repülőtértő szomszédságába települt a PharmaFlight, amely repülőakadémiát működtet Cessnákból és Tecnamokból álló flottájával. Futurisztikus épületében Airbus A320-as, Boeing 737-es és több kisgépes szimulátor üzemel, de mellette repülőorvosi és tudományos központot is fenntartanak. Debrecen valódi regionális légiközlekedési központtá vált az elmúlt 2 évtizedben, ami előrevetítheti több magyar vidéki repülőtér fejlődését is Magyarországon. A teljesség igénye nélkül végigjártuk a már most szilárd burkolatú pályával rendelkező regionális utasszállító repülőgépeket fogadni képes reptereket. Győr légi kikötőjét a regionális utas- és kargóforgalomban már 20 éves tapasztalatot szerzett, Győr Pér Airportot a város és az Audi gyár közösen működteti. 2003-ban adták át az időközben 2030 méteresre bővített futópályát, melyen folyamatosan érkeznek és indulnak az intenzív ipari működést támogató utasszállító és teherjáratok. A sármelléki Hévíz-Balaton Airport második világháborús magyar, majd szovjet katonai reptérből vált az ország egyik legerősebb légiközlekedési és turisztikai fejlesztési lehetőségévé. Kiemelkedő 2500 méteres pályakapacitásával, modern utasforgalmi épületével képes kiszolgálni a következő turisztikai szezonok potenciálisan növekvő utasforgalmát. Pécs-Pogány 1500 méteres pályája a Périvel egy időben 2003-ban készült el. A 2006-ban átadott terminál kiváló mintája lehet a regionális nemzetközi repülőterek kialakításának, amely megfelelő infrastruktúrát adhat jövőbeli járatfejlesztéseknek. Szegeden közel 1200 méter szilárd burkolatú pálya fogadja a kisgépes forgalmat a múlt évtized közepe óta. A napfényvárosában minden évben megrendezett nagyszabású airshow pedig a repülés rajongók 10 000-eit látja vendégül. Békés Csaba a sportrepülés egyik központi szereplője volt, különösen a legendás 1984-es motoros műrepülő világbajnokság kapcsán. 1300 méteres futópályája és mini utasforgalmi épülete 2006-ban készült el. Mindkét délalföldi reptér kisebb fejlesztésekkel is alkalmassá tehető regionális légijáratok működtetésére. Ahogy azt idén nyáron meg is tették tesztjelleggel Gyergyó-Remetén Székelyföld épülő repülőterén. Az Aeroexpress színeiben landoló Embraer 120-as Ármai Zoltán parancsnokság alatt érkezett az 1500 méteres pályára, amely a tervek szerint egy év múlva már utasokkal teli regionális gépeket fog fogadni, másfél órára rövidítve a jelenleg akár 15 órás földi utakat. Gyakorlatilag nekünk egy GPS adatunk állt rendelkezésre, ez a repülőtérnek a referenciapontja. Ahogy a hegyek mögül kibukkant a völgy, azonnal ott volt a repülőtér tőlünk balra. Volt egy frekvenciánk a repülőtéren, bár torony nincs rend, de van egy frekvenciá, rádiófrekvenciájuk, van egy tapasztalt kolléga. Üdvözölt minket és közölte, hogy pályaszabad le lehet szállni. A 32 éve alapított Base Airlines kapitánya, Nemes Sándor mutatja az Embraer 120-ast az Airbuson repülő fiának, Nemes Norbertnek. A gép tavaly óta az Aeroexpress Regional járatát teljesíti, Kolozsvárra indul Budapestről. A tervek szerint hamarosan bővülő menetrenddel közlekednek majd a 30 férőhelyes utasszállítók. Pontosan azért, mert Erdélyben, ami nagyon messze van, autóval, időtlen időkig nem is lesz még ott autópálya. Viszont lettek repterek. Tehát lett egy brassói reptér, és már majdnem kész van egy gyergyói reptér. És egyre izgalmasabbá vált ez a kérdés is, hogy ha lesz Brassóban reptér, ha tényleg lesz, akkor ki fog oda repülni? Magyar érdek lehet, hogy a Kárpát-medence magyar rakta területei között legyen jobb összeköttetés. A Base Airlines jelentős tapasztalatokkal rendelkezik a regionális menetrend szerinti járatok teljesítésében, hiszen magyar cégként közel egy évtizede repül Finnországban. Pori és Savonlinna településeket érintett, illetve Helsinkit, de Tamperében, Ouluban is jártunk, tehát elég sok ponton ott vagyunk Finnországban. Régóta ismertem Ármai Zolit és Lévai Gizellát, több mint 30 éve megalapították a Base-t, példaértékű volt a munkájuk. Az, hogy összeraktak egy légitársaságot, tényleg saját maguk. Ott tartunk benne, hogy valóban előre tudtunk lépni.
Az idei év egyik legmeghatározóbb pontja volt a Gyergyóremetei tesztrepülés. Kinyitottuk a repülőgép ajtaját másfél óra repülés után, és nem egy külföldi rampás köszöntött, hanem azt mondták, hogy Isten hozott. Azt hiszem, azt soha nem fogom elfelejteni. Különösen szép jövőkép lehet, hogyha Ármai Zoliéknak a nagyszerű munkáját valamilyen módon tovább tudjuk vinni és tovább tudjuk fejleszteni. Közel 60 méter hosszú, maximális felszálló tömege több mint 230 tonna, mintegy 65 tonna áru szállítására képes hosszú távú útvonalakon. 2020 végén állt szolgálatba az első magyar lajstromú Airbus A330-as szélestörzsű teherszállítógép. A magyar kormány a koronavírus járvány idején azért vásárolta meg a repülőgépet, hogy a pandémia elleni védekezéshez szükséges eszközök gyorsabban legyenek beszerezhetőek. Az A330-as azóta jellemzően kereskedelmi járatokat teljesít. Ezen a hajnalon több mint 55 tonna árut rakodnak be a földi kiszolgálók a repülőgépbe, amely Kínába készülődik. Talabos Gábor miközben a rakodást és a kiszolgálást felügyeli, a hatalmas kisgépes tapasztalattal rendelkező és ma már oldtimernek számító különleges típusokkal is repülő édesapjának mutatja a teherszállító érdekességeit. A max felvevő kapacitás az ilyen 2800 liter, annyit tud percenként. Az európai gyártó a 90-es évek közepén jelent meg a piacon az A330-as utasszállító változatával, az első teherszállítógép pedig 2010-ben gördült ki a toulouse-i gyárból. A 330-asnál a fő tervezési szempont az volt, hogy egy 6-7 óra kapacitású repülőgépet tervezzenek, ami gyakorlatilag fajlagos üzemelési költségbe a nagygépek, ugye most itt a 777-es Boeingról beszélünk, illetve a 747-es Jumbo-ról, ami egy kategóriával nagyobb, annál is versenyképesebb áron tudjon szállítani. A mi választásunk ezért esett erre a repülőre, nem csak azért, mert elérhető volt a piacon, hanem azért, mert a 6-7 órás szállítási kapacitásra jelenleg, illetve a jövőbeli partnerhálózatunk nagyon jól rá tud épülni. A beszerzés elsődleges célja az volt, hogy a kereskedelmi szállítástól függetlenül legyen egy stratégiai szállítási képessége a magyar államnak. Ugye ez leginkább a Covid védekezés és vakcina beszerzés volt. Következő feladatunk az volt, hogy a repülőgép kereskedelmi forgalomba tudjon állni. Wizz Air Hungary, mint operátorunkkal együtt Kínába kezdtünk el repülni, jelenleg is heti 4 kínai rotációt repülünk fixen, ez a Budapest-Hangzsou-Budapest vonal, visszafele egy kazaksztáni technikai megállóval, ahol személyzetet cserélünk, illetve tankolunk. Ezt most a decemberi-januári szezonra heti 5-re tudjuk emelni, gyakorlatilag a repülőgép teljes kihasználtsággal repül, 120-130 blokkóra, az elérhető 168-ból egy héten ezt a teljesítményt tudjuk most hozni. A repülőgép általában különféle alkatrészeket szállít Kína és Magyarország között, de jelenleg szervezés alatt van egy speciálisabb út, amely során élő állatokat visznek majd az A330-as fedélzetén. Nem árulok el vele nagy titkot, hogy Budapest-Kína útvonalon magyar, illetve a környező országoknak műszaki cikkeit szoktuk vinni, általában ezek az autóipari alkatrészek, még visszafele Kínából befele, mint oly sokan mások, és az úgynevezett e-commerce-nek az apró darabáruit hozzuk, mert ennek van egy elég komoly szortírozó létesítménye Ferihegyen. A teherszállító az elmúlt években Kína mellett megfordult az Egyesült Királyságban, Hollandiában, Franciaországban, Törökországban, de teljesített járatot Katarba, Örményországba és Tunéziába is. Jelenleg több mint 20 pilóta rendelkezik jogosítással a gépre. A magyar lajstromú szélestörzsű Airbus 2021 nyarán kapta meg jellegzetes aranyszínű festését. Mindenféleképpen szempont volt, hogy egy különleges, de mégsem nagyon feltűnő, nem hivalkodó festést szerettünk volna a repülőre, amivel hirdetjük magát a missziót, hogy ez egy állami repülőgép, ahol mi megjelenünk, az mutatja az állami elhatározottságot, illetve az egész operáció mögött álló professzionalizmust, és ezt próbáltuk az aranyszínnel, illetve a címer elhelyezéssel is sugallni, és úgy gondolom, hogy a partner hálózatunkkal együtt nagyon jól működtettük a repülőt. Az én világomban ez azért egy nagyon nagy darab repülőgép. Én 50 évvel ezelőtt kezdtem el repülőzgetni, és volt egy olyan szerencsém annak idén, hogy 79-ben fölvettek a Malévhoz, tehát majdnem én is kereskedelmi pilóta lettem már, mint közforgalmi pilóta, és hát nyilván a nagy álom, hogy majd én 254-es kapitány leszek. Mivel nem voltam előfelvétel is, ezért bevittek katonának, és másfél év után én voltam olyan 2 csoport közt a lógó ember, és kicsi volt az esélye, hogy pilótaként folytathatom, fedmérnök meg nem akartam lenni. Így mentem vissza a kisgépes repülésbe,
aztán ott meg mindent, ami adódott. A vitorlázó repülés, műrepülés, motoros műrepülés, és így Isten igazából nem bánom, mert nagyon színes a kisgépes repülés is. Idősebb Talabos Gábor 7000 órát töltött a levegőben a legkülönfélébb típusokon. 20 évvel ezelőtt a Goldtimer alapítványnál adódott lehetősége arra, hogy kipróbáljon több historikus repülőgépet, például a Pocket-est, de van más kedvence is. Van egy illata, van egy stílusa, vagy nem is tudom, hogy minek nevezem ezeket a korosabb repülőgépeket. Talán sokkal jobban még az embercentrikusságuk benne van. Általában kényelmesebbek, mint ezek az újak. Már nem figyeltek oda annyira, vagy nem is tudtak odafigyelni annyira az aerodinamikára, hogy keskeny legyen, gyors legyen, szűk legyen, kicsi, a lehető legkevesebb kacat legyen benne. Itt még mindennek megvan szépen a helye. Hát amiben nagyon szeretek repülni, az a Trainer, a kis fatengelyes Walter Minor 6.3-as motorjával, meg a Jak 18. Az meg az orosz repülőgép tervezésnek egy nagyon jó sikerült darabja. Kényelmes, nagy, erős, nem túl gazdaságos, de nem ezért szeretjük. Édesapám úgy gondolom, hogy elég prominens alakja a magyar kisgépes repülésnek. Gyakorlatilag Őcsönybe a repülőtéren nőttem föl, és Nyíregyháza elvégzése után pedig Tökölt indítottuk be. Volt benne egy kis ferihegyezés Malévnál, Cselebinél, majd Vizer, Katar, és utána vissza Ferihegyre. Nem tudom, hogy csak a hideg miatt csillog el szemem, vagy azért, mert már 40 éve csillog. Nekem a legelső tanfolyam az egy rakodó tanfolyam volt, pont itt Ferihegyen a Malév perkein belül. Mondhatom, hogy a földi kiszolgálásban a ranglétrát mindenhol megjártam, mindent is csináltam, a mai napig is mindent csinálok, hogyha van valami különleges misszióm. Most majd egy élő állatszállításunk lesz karácsony másnapján, ami az első lesz az ország történetében. Én fogom tolni a kedreceket, meg felügyelni, hogy az egész operáció jó legyen. Nem tudnám kiemelni, hogy mi az, ami megfog, minden. A kerozin, a zaj, a siker, mozog a levegő, minden. Noha a gép jellemzően hosszú távú utakat teljesít, augusztus 20-án egy rövid, de annál látványosabb repülést hajtottak vele végre a pilóták, mégpedig a Duna felett. Az államalapítás ünnepén utoljára akkor láthatott a légiparádé közönsége széles törzsű repülőgépet Budapest szívében, amikor még a Malév 2008-ig szolgálatban álló Boeing 767-eseinek egyike húzott át a rakpartok felett. A délután második felében pedig visszatér Budapestre az az Airbus A321 Neo, amely hajnal óta megjárta Olaszországot és Dániát. A két pilótának és az 5 légiutas kísérőnek itt véget ér a munkanap. A csapat átadja a gépet a váltó személyzetnek, melynek tagjai Nagy-Britanniába indulnak. Még le sem jövünk a világ egyik legmodernebb gépéről. Széchenyi Márton már is a hőskorról és a másik kedvenc típusáról, a Cessna 206 amfíbiáról mesél. Azt gondolom, hogy elindult 100 éve, az egészen eszméletlen, minden képzett felülmúló hősiesség volt, hogy ugye most a vízirepülés kapcsán mi is nézegetjük, hogyan működik ez, és nem könnyű, és ezek az Aero Express alapítói, ezek fantasztikus dolgot vittek véghez, hogy akkori csúcstechnikával, a Junkers F-13 a korának a messze legmodernebb repülőgépével, de azért nagyon mostoha körülmények között ezt az operációt folytatták, ez szerintem eszméletlen. Ilyen dolgokat csináltak, hogy éjszaka repültek a Duna fölött vízirepülőgéppel, kidolgozták ennek a módszereit, és végrehajtották, szerintem ez fantasztikus, mind technológiai, mind emberi szempontból. 99 évvel azután, hogy az első járatok elindultak a Gellért tér elől, újra magyar hidroplán landolt a hazai vizeken. Először a Duna-Adonyi szakaszán zajlottak a repülések, majd a Balatonon, Keszthelyen, Balatonlellén és Alsóőrsön tűnt fel az Aero Express amfíbiája, amely a 100. évfordulóra már a Tiszát is meghódította.
És így épülnek tovább egymásra a különböző korszakok és innovációk, átívelve generációkon, nehezebb és békésebb évtizedeken, egyesítve aviátoraink szenvedélyét, szolgálni a magyar repülés ügyét.